megvizsgálják nyilván ezeket az ügyeket, és nyilván most erre konkrét választ nem tud adni egyedileg, hogy miről van szó, meg én is ezt általánosságban kérdezem. Mert mit tudom én, egy önkormányzat az nem köthet ilyen egyességeknek, el kell tolni a bírósági, mert közvagyont kezel. Tehát ott a bíróság kell, hogy térdre kényszerítsen egy önkormányzatot, mert ő azt mondja, hogy tehát neki muszáj végigjárni az utat, különben ha másképp egyezne meg, akkor akár mit nem kezelhet is adott esetben. De mi a helyzet mondjuk egy molnál? Nem szeretnénk eltolni bírósági szakaszba ezeket. Szeretünk megegyezni. Eddig is megegyeztünk mindenkivel, bár volt is, ahol eltoltuk, hogy jó, van akkor. Nem toltuk el. Jó, köszönöm. Nem mondhatok neveket, itt vannak a számok, hogy kivel egyeztünk meg. Kivel van még folyamatban, az szintén arra tartozik, hogy mi egyezkedünk, azt gondolom. Az már nem. Így, pontosan. Köszönöm szépen. Esetleg akkor végeztük. Jó. Két dolgot szeretnék még mondani gyorsan. Mielőtt a civil szervezetekkel folytatjuk, addig tessék helyet foglalni a mikrofonnál. Az egyik az, hogy a kint ülőknek mondom, hogy van hátul pogácsa, meg víz, hogyha valaki szükséget érzi, akkor nyugodtan megy előre. Kint kellett volna víznek lenni. Kint. A másik pedig, van egy térkép, amit használunk, és amivel építkezünk a hátsó falra, tudtuk felrakni az állatkertről. Azon rajta vannak olyan információk, hogy hol vannak lakott ingatlanok, hol melyik ingatlanban hányan laknak, hol melyik ingatlanban, de van jelmagyarázat felül, hol melyik ingatlanban hányszor volt a vízvétel, és még az is fel van tüntetve, hogy hol milyen minőségű vizeket mértünk. Érdemes megnézni, hogy akár lefényképezni is mondottan. Most pedig a 9. napirendi pontnál meghívtunk két civil szervezetet. Az egyik egy országos, illetve világi civil szervezetek Magyarországi képviseletét próbáltuk idehozni mai napra. Ő a Greenpeace, vagy ők a Greenpeace, ők nem jönnek. Van egy helyi civil szervezet, a alapítvány, ő elfogadta a meghívásunkat, illetve az ő képviselők elfogadta a meghívásunkat. Úgyhogy hallgatjuk az alapítást. Köszönöm szépen. Kicsit szimbolikus, hogy nem kaptunk helyet az asztalnál, mert eredetileg ez már akár hozzá is szokhatunk volna. Kicsi az asztal. Köszönöm először is a meghallgatási lehetőséget, illetve szeretnék egyből mindjárt válaszolni is egy kérdésre, amit államtitkár asszony feltett. Az egyetlen szakértőt, aki segítette az önkormányzat munkáját, az Alba Natura és a civilek kérték fel, és végezte a tevékenységet, ez a Lavand Mérnök Kft. Volt. Az önkormányzata már elvégzett szakértői tevékenység finanszírozására nem gondoskodott, és 2 éve nem vont be független szakértőt, holott kapott hozzá segítséget például a Havária Bizottságtól, továbbá van rá forrása. Ezt szerettem volna elmondani. A másik reakcióm pedig a 2 raklap vízre vonatkozik, ami több raklap vízként volt itt titulálva, bár ugye van együttműködésünk, illetve szeretnénk ugye mind a civilek oldaláról, mind az önkormányzat, mind a helyben lévő szervezetek, hogy mondjam, akár ilyen hídjalként működni, nem teljesen valósult ez meg az elmúlt 1,5 évben. Nem tudtunk együttműködni, többek között azért, mert nem engedtek minket együttműködni. Tehát ezt szerettem volna itt elmondani. Ezen kívül hoztam egy nagyon rövid prezentációt, hogy mit tudtunk azért a nagyon szűkös kereteink között megtenni. Nem tudom, hogy kilépheti a szlájdokat, de akkor szeretnék egy léphetést. És köszi Zsani, 2 darab alapítványi munkatárs dolgozott a MOL ügyben, Horányi Tibor, aki az Alba Natura civil alapítvány elnöke és egyébként Gárdonyi önkormányzati képviselő, mellette környezetgazdálkodási mérnök, és Gárdonyváros, ezt már elmondtam, Virág Krisztina, pedig jó magam, aki az Alba Natura kuratóriumi tagja, városkommunikációs szakértő vagyok, és közösségi kommunikációs tanácsadó. Tehát ilyen erőforrások mellett nem sikerült olyan
megegyezésre jutnunk, amivel segíthettük volna egyébként az önkormányzat munkáját, sőt a mai napig nem kapok információt a Facebook oldaladról. Polgármester. Így van. Kérlek, kolt feliratkozást. Ha tovább mehetünk a következő szlájdra, nagyon röviden az Alba Natura civil alapítvány szerepe itt az lehetne, és lett is volt, hogy a lakossági megkeresésből induló civil érdekképviseletnek helyt tegyünk, koordináljuk, és a nyilvánosságra kerülés másnapjától mi már ott voltunk az érintett területen. Én egyébként jó magam is érintett vagyok, mint telektulajdonos a második fázisba tartozó ingatlanokat tekintve. A lakosság és a döntéshozók között a kommunikáció támogatása lenne a cél, a szakmai környezetvédelmi álláspont képviselete, a stakeholderek bevonása, mint a Greenpeace vagy más környezetvédelmi szerepek, és az ügy országos nyilvánosságának erősítése. Ezeken belül tudtunk olyan lépéseket tenni, amit most a következő szlájdban még fel tudok sorolni. Közösségi tájékoztatás, ugye nem időrendi sorrendben haladva, de 2 lakossági fórumot szerveztünk, ahol az érintett lakosok kérdéseinek összegyűjtése zajlott. Folyamatos volt a kapcsolattartás, nem mindig surlódásmentes, de minden alkalommal és minden ügyben ott voltunk. A rendelkezésre álló szakmai információk közérthető ismertetésére törekedtünk, és a folyamatos kapcsolattal a helyi közösségre, tehát ez volt a lokális tevékenység. Mellette a helyi ügy országos szintre emelése volt a cél, felszólaltunk az Országgyűlés Fenntartható Fejlődés Bizottságának meghallgatásán, ahol Horányi Tibor képviselte az Alba Natura civil alapítványt, részt vettünk országos média megjelenéseken, például a Partizán és más egyéb sajtóorgánumokban, a helyi közösség álláspontjának képviseletével. Tehát igazából, amit mi szűkös keretek között és erőforrásunk mellett tudtunk tenni, azt mi megtettük. Következő szlájdot szeretnénk kérni. A több alkalommal és személy szerint én is fordultam az Alba Natura Alapítvány nevében az önkormányzat felé, soha, de talán 10-ből 1 alkalommal, hogyha jött válasz. Együttműködésünk volt országos környezetvédelmi szervezettel, ami a Greenpeace, ami a mai napig tart. A szennyezés mértékének nyilvánosságra kerülésének mikéntje és mikorja is tőlünk függött, mert gyakorlatilag adatigényléssel éltünk, mert ugye ez nem volt eredetileg nyilvános, és a nyílt szakmai kérdések megfogalmazásával segítettük még szintén a lakosságot. És talán 1 vagy 2 szlájdunk van, ami részemről is az egyik legfontosabb dolog, és nagyon szeretném, hogyha ez továbbra is lehető lenne bevonni a lakosságot az edukációba, egyrészt, másrészt meg az önkormányzatot is, az érdekvédelem és a részvételiség a társadalmasítás területéről. Van egy Garden Coworkingünk, egy közösségi irodánk, ahol bármilyen erőforrással szeretettel látjuk az önkormányzatot, mi is itt vagyunk, önök is itt vannak. Azt gondolom, hogy ebből lehetne egy példamutató olyan eset, amiből igazán mindenki tanulhatna, hogy hogyan kell egy krízishelyzetet megoldani, és nem itt ülni most ennyi elégedetlen lakossal a hátam mögött, hanem talán valami előremutató céllal. A mi célunk, a következő szlájd, majd még egyel arrébb, mert itt hoztam képeket, az lenne, Zsanyévik még egyet, köszönöm. Még egyet, ezt már elmondtam, hogy az Alba Natura civil alapítvány módügyel kapcsolatban önkormányzati egyeztetések állandó civil partnere legyen, és mellette stratégiai civil partnerként segítse a lakosságügyek kezelését, legyen összekötő szerepe, és vonjanak be minket arra az erőforrásra, ami önöknek hiányosság, mert ezért vagyunk itt, ezért vagyunk a lakosságért, és ezért vagyunk a környezetvédelemért. Röviden, én ennyivel készültem. Ha van esetleg kérdés, akkor nagyon szívesen válaszolok rá. Egyébként meg Kósa Júlia, aki a pártársaságnak a szószólója, neki adnám át a maradék -2 percemet, vagy nem tudom, hogy mennyi. 4, ami azt jelenti, hogy jó voltam. Itt is számolnak, mint a parlamentben? Akkor most megszakítom. Nagyon-nagyon örülök azoknak, amiket itt a végén mondott. Azt sajnálom, hogy ilyen ügyek lennek így, tehát itt ülnünk, de az, hogy a civilek bevonása, a helyi lakosság nagyon erős bevonása, ezt mondhatom így, hogy a Tisza kormány és a Tisza országgyűlési képviselőknek a maximális elvárása. Nekem is, én is elmondtam egyébként, akkor, mikor az országgyűlési körzet, tehát az egész körzetnek a polgármesterével találkoztak,
Tehát máshogy nem megy. Mert egyébként, hogyha nincs párbeszéd, beszélgetés, tehát valahogy oldani sokszor, lehet, hogy még nincs meg a végső megoldás, de azt gondolom, hogy lehet segítséget nyújtani, ha más nem, akkor a palackos vízzel, ami nem egy végső megoldás, de legalább az emberek érzik azt, hogy törődnek velük, hogy fontos ez, hogy mi van velük. Én arra kérek mindenkit, hogy picit helyezkedjen bele azoknak az életébe, helyzetébe, akik ott élnek, és ne csak úgy tekintsen erre, mint egy ügylet. Tudom, hogy ez nagy dolog ezt így elvárni hatóságoktól vagy bárkitől, de hogy egyébként valamilyen módon, tehát az empátia, az együttérzés, azt tudom, hogy hiányzik volt ebben az országban, ezt biztosan állíthatom. Viszont valamilyen módon vissza kell vezetnünk ebbe a jó irányba a társadalmat és az egymáshoz való hozzáállás segítést, és sokszor kis dolgokkal is tudjuk a komfortfokozatát picit javítani az embereknek, úgyhogy én azt mondom, hogy megbiztatom a polgármesterőket is, hogy nincs más hátra, csak az, hogy kommunikáljunk a lakossággal. Nem tudom, hogy hol akadozott esetleg, vagy hogy mi történt, majd elmondják önök. Tehát én nem vagyok itt mindig önökkel, úgyhogy mindegy, én biztatni tudok mindenkit arra, hogy és ha tud segíteni egy ilyen alapítvány, vagy egyesület egy adott településen, akkor éljen vele akár az önkormányzat, éljen vele a lakosság, mert hogy nem mindig van pénze egyéneknek, vagy egy önkormányzatnak sem akár arra, hogy megfinanszírozzon valamit, mert lehet olyan helyzet, vannak rosszabb helyzetben lévő települések egyébként a körzetben, de hogy én mindenképp a civilek bevonását azt nagyon fontosnak tartom. Egyébként a Velencei tónál is nagyon intenzív lesz ez a dolog, tehát mi nem csak azokra az úgymond hivatalos adatokra, információkra támaszkodunk majd, amik vannak, mondjuk a Velencei tó kapcsán is, hanem a helyi civilekre is például. Köszönöm szépen. Bocsánat, egy hozzászólásom lenne még, hogy azt szeretnénk kérni, hogy minden legyen transzparens, mert hogy eddig nem ezt tapasztaltuk. Szeretnénk majd kérni a szlájdsorokat, szeretnénk majd kérni minden adatot és információt, ami jelenleg is a mai napon elhangzott. És nem tudom, hogy van még másnak kérdése hozzám, de én szeretném átadni a szót Kósa Júliának, a pártársaság képviselőjének. Jó, köszönöm szépen, ez a következő napi rend lesz. Igen, köszönöm szépen a szót. Szeretnék erre reagálni, hogy azt gondolom, hogy méltatlan kritika érte az önkormányzatot abban kapcsolatban, hogy hogyan kommunikál a lakosságra és milyen módon. Az elkezdett munkacsoport az tavaly augusztus 28-án alakult meg, miután nem lehet hallani? Az elkezdett munkacsoport tavaly szeptemberben, egészen pontosan augusztus 28-án alakult meg, pontosan azzal a céllal, hogy a lakossági kommunikációt tudjuk erősíteni. Mindazért volt erre szükség, mert volt egy háborús bizottság, ami egyébként meglátásunk szerint nem működött úgy, hogy ez kellett volna. Minden olyan dolgot, amit én most itt fel fogok sorolni, azt azért kellett neki megtenni, mert a háborús bizottság nem végezte ezt a munkát. Az árkerttel kapcsolatban. Nem lehet hallani. Akkor visszatérünk. Azt elmondja a kabinetfőnök úr azok kedvére, akik idejévelők, hogy mi volt ez a Movária Bizottság, ki hatalmaztak fel, és mivel, kik voltak a tagjai, hány tagja volt, és mivel ruházták fel, milyen hatáskörökkel, amit ezek szerint nem végzett el. Az átkerti károsulmányok kapcsolatban március 27-én az átkerti munkacsoporttal kapcsolatban március 27-én 2025-ben hozott egy szervezet és vezetési szabályok módosítására vonatkozó rendeletet a képviselőtestület, amíg felruházta a Háborús Bizottságot több hatáskörrel. Az érintett lakossággal való kommunikáció, észrevételek, problémák megoldása, helyszíni egyeztetések, az eddig keletkezett juttatók átvizsgálása, a károkozó lenyeltével való kapcsolattartás, a károsodott képviselete, a környezetvédelmi és egyéb érintett hatóságok, a szervezetekkel való kapcsolattartás, a vízmintavételek szervezése, helyszíni jelenléttel. Ugyanezt a hatáskört kapta meg
az árkerti munkacsoport augusztus 28-án tavalyi évben 28/2022-es önkormányzati rendelet megvalósításra. Tavaly szeptember óta, amióta én ebben a munkacsoportban dolgozom, azóta katalogizálok minden tevékenységet, amit az árkerti munkacsoport végez, ennek alapján egészen megzúg számítani kapcsán, hogy milyen munkát végeztünk. Összesen én személy szerint 219 telefonhívásban indítottam összesen 1244 percben, ebből 828 percben az árkerti lakosokkal, a fennmaradó időben a károkozó, a kármentesítő cég dolgozóival, illetve a hivatali kollégáival egyeztettem. Létrehoztuk az árkertlukac.guardian.hu e-mail címet, erről én a mai napig 481 e-mailt vegyes kártyáknak küldtem, a levelek 82%-a az árkerti lakosság számára megküldtem. A fennmaradó széken a károkozó, a kármentesítő cég, illetve a hivatal munkatársak számára küldtem. Minden pénteken fogadórát biztosítottunk az ingatlan tulajdonosok számára, ezt a mai napig biztosítjuk, de aki szeretne hozzánk jönni az árkerti lakosként, ezt soron kívül fogadjuk, attól függetlenül, hogy melyik nem szeretne hozzánk jönni. A pertársaság tagjával rendszeresen egyeztetek, ennek nem csak személyes, hanem Google Meets, illetve Teams meetingek is történtek. Legutóbb egyébként 2 héttel ezelőtt a pertársaság vezetőjével egyeztetünk ilyen formában. Összesen 545 darab levelet küldtünk ki postán az árkertiek számára. Augusztusban 151-et, szeptemberben 82-t, októberben 156-ot, novemberben szintén 156-ot. A helyszíni egyeztetésekre is véleményem szerint szükség volt. A legnagyobb tanulság számomra a kommunikáció szempontból az, hogy egy ilyen probléma megoldása a kommunikációval egyszerűen nem működik. Ennek az az oka, hogy a probléma jelentősen összetett. És egy-egy félmondat, illetve egy rosszul megfogalmazott félmondat is már az emberekben olyan szintű kétségeket tudnak ébreszteni, amelyeket a közvetlen kommunikációval nem lehet megváltoztatni. Éppen ezért mi úgy döntöttük, hogy nem lakossági fórumot fogunk csinálni, hanem mindenkihez helyben megyünk. A mai napig összesen 64 helyszínen tartottunk ilyen félórás időablakokkal, vízmintával egybekötött fogadórát. A dolog gyakorlatban úgy nézett ki, hogy a kármentesítési cég projektvezetőjével, jó magam, illetve önkormányzati kollégámmal együtt megérkeztünk a helyszínen. Elkezdődött egy vízmintavételi folyamat, és a vízmintavétel során, illetve azt követően minden kérdésre válaszoltunk. A lehető legjobb tudásunk szerint. Abban az esetben, ha felmerültek olyan kérdések, amiket alapvetően nem tudtunk megválaszolni, bármelyik folyólag, akkor ezt mi felírtuk magunknak, és ezek után a választ megküldtük írásban. Jegyzőkönyvet vettünk fel a látogatásra, illetve ezek után elégedettségi felmérést is készítettük. Az elégedettségi felmérés, ez egy 5 pontból álló kérdéssor volt, 1-től 5-ig lehetett pontozni magában a helyszíni látogatás, mennyire volt világos és érthető a munkacsoport kommunikáció a vízvizsgálat menetéről, mennyire tartotta kielégítőnek a munkacsoport által megadott információk mennyiségét és világosságát, mennyire érezte, hogy a munkacsoport odafigyelt és meghallgatta a felmerült problémákat és kérdéseket, mennyire találta udvariasnak és segítőkésznek a munkacsoport tagjai a vizsgálatok és a kommunikációt, mennyire volt a csapat a helyszíni érkezéskor pontos és a vízvizsgálat időzítésében. A felvett jegyzőkönyvmásról, tehát minden alkalommal megküldtük az árkerti lakók, illetve a ingatlan tulajdonos számára, illetve a vízminták eredményeit szöveges értékeléseket kiegészítve, tehát hogy ne csak egy táblázatot kapjon a laikus ingatlan tulajdonos a vízminőségéről, hanem szöveges értékeléssel kiegészítve minden alkalommal megküldtük. Szeretném azt is jelezni, hogy az 5 pontból álló kérdéssor összesen adható maximális 5 pontjából 4,96 pontot kapott a munkacsoport. Hányan jeleztek vissza? 2 ember kivétellel mindenki. Volt egy olyan alkalom, persze nem tudtuk felvenni, ilyen jellegű elégedettségi felmérés, hiszen nem volt olyan a hangulata önmagában a vízmintavételnek, illetve a tájékoztatónak, illetve volt, aki nem akartak kitölteni. Egyszerűen itt már inkább érdektelenség volt, itt egy olyan e-mail címet is adott meg az úr, ami egyébként nem volt valid. A vízminták elemzését az Eurofil Environment Testing HGK végez, ez egy független labor, még miért belemennénk abba a szörnyek kellemetlen vitába, hogy ez egy olyan cég, amelyik esetleg
nem a valós vízünk eredményeket produkálja. Ugyanezzel a céggel vizsgáltatta például a Greenpeace is a levegőről, emlékszem 22 milliárdban. Az egyik keletkezett életanyag átvizsgálását is megtettük, így 24. október és 25. szeptember között az összes keletkezett életanyagot átvizsgáltuk. Ennek eredménye ez a helyszíni fizikai probléma, illetve megvalósítási térkép, amely itt van a teremnek a végében. Lakossági kérésre a károkozó által küldött és a munkavégzésre vonatkozó heti jelentéseket feltöltöttük a városnak a honlapjára. A mai napig 69 ilyen heti jelentés van fent a város honlapján, tehát én azt gondolom, hogy a transzparenciáról kell beszélni, hogy azt arról mi tudtuk gondoskodni, azt is hozzá kell tenni sajnos, hogy azoknak a heti jelentéseknek a megtekintése nem a legmagasabb. És azt mondom, hogy amennyire nagy igény volt arra, hogy ilyen munkát elvégezzünk, ahhoz képest alacsony a látogatottsága. A heti jelentések olvasottsága rendkívül alacsony, a honlapra látogató minden 245. felhasználót tekint csak az oldalra, és az átlagos heti jelentéseknek a megtekintése az 6 darab. Hatáskörül volt még az átkertő munkacsoportnak a károkozó munkanyertével a kapcsolattartás és a károsodottaknak az érdekképviselete. A munkacsoport már megalakulás utáni első nap kérte azt a károkozótól, egészen pontosan azért, mert elkezdtük már augusztusban felhívni az átkerti lakokat, és egész egyszerűen egy olyan kérdésekkel csak úgy tudunk, hogy hol van, illetve hol vannak. És nagyon gyorsan kiderült az, hogy egyénként kell ezt a problémát kommunikáció szinten is kezelni, viszont a legnagyobb probléma az volt, hogy az életterülethez használt víznek a minőségéről nem voltak meggyőződve. 20 éven belül válaszoltak károkozónak kapcsán, hogy ezeket a közös vízműködő folyamatokat meg tudjuk csinálni, és ezt a károkozó is finanszírozta. Az eredményéről pedig már beszéltem, összesen a esetében 63 darab vízmunkavételről volt szó. Én azért mondok 64-et, mert voltunk lakossági tájékoztatás során olyan helyen, ahol nem tudtuk vízmutat venni. Ezen túl még számos olyan egyéni panasz érkezik, ami nem is függ össze egyébként az árkerttel. Ebből is igyekeztünk segíteni, például ilyen volt, hogy egy rendelettervezetet készítettünk az árkert ingatlanok műveléséről történő kívánásának egyszerűsítéséről szóló rendelet megalkotásáról, már november végén. Ezzel is azt mondjuk a képviseletes kerttel. De fordultak hozzánk a vízafejdelem útról nyíló feketőút helyreállításával kapcsolatban, ahogy már jelezték, közérdekelő igénylésekkel kapcsolatban minden hozzánk beérkezett közérdekelő igénylést teljesítünk, maradéktalanul, kivételkel. Rendszeres tájékoztatást kértünk a Brésfelépítő cégtől, a Békésdéntől, erre azért volt szükség, mert többen panaszkodtak hétvégi munkavégzésre, volt olyan, aki tudott róla, volt olyan, aki nem tudott róla, ezeket például a hírlevélben mindenki feltűntöttek. A résfal telepítésekor sokszor a munkavégzés után a gépláncait nem rögzítették, és ezért ez olyan zajhatással járt, hogy rendkívül zavaró volt az átkerti lakók részére, egyetlen e-mailt kaptunk ennek kapcsán a következő e-mailt, amit továbbítottuk, és a következő e-mailt már a következő e-mail a Békésdéntől már arról szólt, hogy ezt a rögzítést ezt folyamatosan végzik, és utána is végezték egészen elmondásig. Van olyan birtokvitánk, amit jelen pillanatban igyekszünk kezelni. A Mambalicai gátyúk feltöltésével kapcsolatban is megtettük mindent, és tudtunk segíteni a érdekében, hogy például a Békésdén által ott adott kollektív kártyúzásra tudják használni az átkertjében, a Magyar utcában, illetve voltak levegő minőségre, illetve levegőtisztaságra vonatkozó kérdések is. Volt egy fiatal ember, aki megkérdezte, hogy valóban igazán világosak lesznek az emberek attól, hogy kipárolog az olaj. Ez számára azért volt fontos, mert elmondta, hogy a felesége nem akar, aki elváltak, és a felesége nem akarja a gyereket. Ebben az esetben minden olyan részenyezési mérést, akár a Greenpeace-től, akár a munkatalmat megkapjuk, ezt tudjuk továbbítani, és ezt a megmutató választ adni, hogy ez a családi probléma megoldódjon. Van még egy utolsó hatás. Mondja nyugodtan. Nem hallunk semmit, nem értünk semmit.
Én sem értettük, és például ha én esetleg megengedné azt, hogy én is elmondjam a véleményemet, mert nekem kötelességeim vannak az állatokkal, azt lehetetlen, itt adnom kell, és akkor én mennék is tovább. De a Júlia gyermekkel van. Én itt ülök 2,5 éves gyerekkel, Én is itt ülök. 15 család képviseletében, uram, ön a saját Én problémájáról. nem a saját mondjaimról, hanem a tárgykedvék mondjairól szeretném. Én azt mondom, hogy elvonult az a kérdés, hogy vajon Nekem lenne egy-két kérdésem, viszont mert arra tudtam választani, ha várja a bizottságnak, hogy voltak a tagjai, tehát hány tag volt, és kik voltak a tagjai, akkor ennek a munkacsoportnak hány tag van, és kik a tagjai. A Háborúi Bizottság munkatársai az Albanok civil alapítvány vezetője Varányi Tibor volt, Dézsi Zoltán és dr. Zsámér Ágnes. A munkacsoportot jomban vezetem, Bécsi Zsánát kollégámmal, illetve a közvet képviselőjével, a polgármesterről is ajánlja. Mindig van kérdésem, hogy akkor ha jól értem, ez a 63 mintavétel, ez tulajdonképpen hogy zajlott, hogy ezt akkor nem maguk finanszírozták, ha jól értettem most, hanem a maga a károk, tehát a szennyező. Ahogy az Energiaminisztérium volt államtitkárát megtudtuk, a Magyar Alkotmány 21. cikke az azt mondja, hogy a kározó felelős minden olyan kárért, amit ő okozott, és neki is kell megtéríteni. Mi ezen az alapon fordultunk a MOL-hoz, és mondtuk a számára, hogy ezt finanszírozza. A MOL finanszírozza. Hát ha ez ilyen egyszerű lesz, akkor egyszerű dolga lesz mindenkinek a bíróságon is, azért ez ilyen egyszerű, bár ez nem nagy tétel volt. Szóval én megmondom őszintén, én nem vagyok a híve ezeknek az elégedettségi kérdőíveknek, ez csak az én mániám, mert igazából persze visszaadhat valamit, de egyébként én abban hiszem, hogy oda menni az emberek közé, mert egyébként muszáj meghallgatni őket, mert egyébként én nem tudom, hogy ki hány éves itt az itt ülők közül látok idősebbeket is, nem biztos, hogy mindenki olvas e-mailt, nem biztos, hogy mindenki vissza tud jelezni, tehát hogy én értem, hogy a Facebook világát éljük, meg a mindenféle online világot, de azokból messze menő következtetéseket mondjuk levonni, hogy azért, mert nem kattintanak a honlapon megfelelő mennyiségben mondjuk egy jelentésre, én azért nem vonnék le semmit, vagy legalábbis nem sugallnék. Én ezt most azért mondom, mert hogy én értem, hogy ez is befektetett energia, csak hogy inkább a jelenlét szerintem az sokkal fontosabb. Ez az én véleményem, tehát nyilván nem mindenkinek kell velem egyetérteni. Jó, én köszönöm szépen. Köszönöm mindenkinek, köszönöm szépen, az idő lejárt, a Kósa Ivónak a gyermekével már régóta vár, akkor a lakossági kérdések, válaszok következnek. Köszönöm, Kósa Júlia Emília vagyok, röviden bemutatkoznék, helyi nyaraló tulajdonos, ez egy tavalyi felvétel, az én házam látható ott, mi voltunk közvetlenül ott az agykeverő mellett egész nyáron, itt élveztük a nyaralásunkat. Ez körülbelül 60 méterre található, tehát pont az 50 méteren kívül a gócponttól. Minket írásban hosszú hónapokig senki semmilyen módon nem keresett meg az ügyben. Én azon a nyáron, amikor az ügy kipadtam, október 5-ig ügyes nem voltam az akkor 5 hónapos gyerekemmel, gyakorlatilag 6 hónapot töltöttem ott, és ugye ez ilyen 18-20-a körül csúcsosodott ki, mi akkor már nem voltunk ott, és ugye ezzel le is volt írva a történet, hogy nyaralók, őket nem is kell keresni. Ha a következő szlájdra megy, én alapítottam a pertársaságot ebből az okból kifolyólag, mert felháborítónak tartottam, hogy semmonnan semmiféle információt hivatalosan nem kapunk, holott ugye fizetjük például az adót, tehát a címlisták megvannak, kapcsolatot tartunk, zárkert csoport, Facebook csoport, szomszédokat ismerünk, címlistákat leadtunk, telefonszámokat, e-maileket leadtunk, hivatalos levelet hónapokig semmilyen ügyben nem kaptunk, és mi is csak úgy, hogy ugye mivel az én nevem is felmerült, mert például az Agroniver, a Békés Réna, a stb. Alvállalkozók ott, akik éppen a helyben munkát végeztek, egymásnak adták a szomszédok az elérhetőséget, és így nyomozgattunk. Én is például a
Békéscsőn vezérigazgatóját hívtam fel, hogy akkor mégis mi épül az én házamtól 20 méterre, és ez milyen hatásokkal jár, akkor ugye küldtek statikus, stb. Csak én azt gondolom, hogy ez az ügylet ez abszolút felháborító, tudva úgy, hogy én nem is voltam ott, fizikailag nem tudtam oda menni, és akkor azt, hogy az én ingatlanomban milyen károk keletkezhetnek, gyakorlatilag ez milyen hatással jár, ezt így megnyugtató módon nem sikerült hónapokig rendezni, úgyhogy emiatt alapítottam a pertársaságot, és nyilván a pertársaság az egyéni károk csoportos összefogása, ezek az egyéni károk egymástól függetlenek. Itt az ügyvédekkel már volt egy körünk a mollal, illetve kapcsolatban vagyok más ügyvédekkel és olyan károsultakkal, akik a pertársaságon kívül próbáltak ugyanúgy a mollal egyezkedni és kapcsolatba lépni, és valahol hónapokig még az ajánlatlevélre még egy válasz sem érkezett. Tehát annyi sem, hogy nem foglalkozunk ezzel, menjetek el. Tehát, hogy így elképesztő lekezelés, és mi azt gondoljuk, hogy a pertársaságnak annyi az értelme jelenleg, hogy 15 család van benne, ez nem 15 ingatlan, nem 15 tulajdonos, ez egy jóval több ingatlan, jóval több tulajdonos, de annyi az értelme nyilván, hogy meg tudunk osztani információkat, és bizonyos költségeket ugye elosztunk. Én örököltem ezt a telket, tiszta vagyok vele, hogy milyen anyagi helyzettel élnek itt a legtöbben az árkertben. Tudom, hogy ez sokaknak nem választható vagy opcionális, hanem ez egy élethelyzet, amiből nincs kiútjuk, bele vannak kényszerítve. És akár még egy ügyvédi segítségkérés is óriási teher ezeknek az embereknek itt. Akkor a következő szlájdra, hogyha mennék. Most milyen követelésekről is ugye beszélünk. Én most az egészségügyi kockázatokról is, amik ugye itt szóba kerültek, határértékek, az, hogy mi van a falon belül, mi van a falnak a 10 méteren belül a másik oldalán, ahol szintén vannak nyaraló céllal ott élő emberek, az ő egészségükkel mi van, erre most nem szeretnék kitérni. Még 2 csoportba soroljuk a követeléseinket, illetve a problémákat. Az első ugye a közvetlen hatása ennek az környezeti katasztrófának a környezetre, illetve az ott élők ingatlanjaira, ami nyilván ez a stigmatikus értékcsökkenés, ezt ugye többen említették, én személyesen tapasztaltam, mivel az ingatlanom több mint 6 hónapig volt meghirdetve itt a környéken, több vevőjelölt írásban jelezte, miután értesült az olajszivárgás történetéről, hogy abszolút vállalhatatlan számára, és nem szeretne tovább venni ebben a folyamatban. Például, akkor ugye vannak olyan külső hatások is, hogy megnövekedett forgalom a környéken, naponta nem tudom, 5-10 kocsi húz el a ház előtt, óriási a por, össze-vissza parkolás, akkor ugye a vízkérdése, tehát az, hogy a kút bármikor elszennyező, tehát tudom, hogy a fal így meg úgy, de például pont az én irányomban nyitott. Tehát az egész, tehát az én irányomban nincsen résfal, és itt volt a visszaszivárgás is, ami kérdéses volt, illetve a közvetett problémák is, mint a zaj, a forgalom, az, hogy ez az egész rész ugye kiürül, lakhatatlan, gyakorlatilag teljesen elnéptelenedik, nincsenek karbantartva az árkok, a közös részek. Ez amúgy sem volt, tehát ezt tudom, hogy nem csak a móló múlik, ez körülbelül a kivásárolt tulajdonosok előtt sem volt a rózsadomb, hogy így fogalmazza, és az önkormányzat is nagyon ritkán járt a környéken. De azt gondolom, hogy ha itt például tulajdonosváltás van, meg egy ilyen állandó jelenlét, akkor a környezet rendezése abszolút hozzátartozik, illetve vannak a biztosítás, hogy ezeket a nagy forgalmúvá vált utakat, kereszteződéseket valamilyen szinten karban kellene tartani. Én kértem erre ajánlatot például, csak egy zúzott aszfaltburkolat a Géza fejedelmen végig, ez körülbelül 1800 méter hossz, egy kocsisáv szélesség, meg körülbelül 40 millió plusz áfába került volna. De itt úgy tudom, hogy például a nyomvonal alatt felszedett köveket is elvitették innen, és ugye nem így került az út javítására, lerakásra. A következő diára, hogy menjünk. Ugye jelenleg így néz ki, ezeket ma reggel fotóztam. Most az a kérdésem, hogy ha itt nincsen semmilyen értékcsökkenés, mondjuk belátható 50, 100, 200 méteren belül, akkor mégis ki szeretne ennek a szomszédja lenni? Ki az, aki miután bejárja a helyszínt, meglátja a robbanásveszélyes táblákat, mondjuk azt a 20-30 darabot, ami ki van téve, nem számoltam meg pontosan, a konténereket, a biztonsági őrt, a lepárlót, és azt mondja, hogy na igen, ez az a rész, amelyik költözik. Konkrétan az én ingatlanom, a befektetésem, az örökségem,
az most nullával egyenlő, mivel eladhatatlan. Szerencsére nem vagyok olyan helyzetben, hogy azonnal likvidálnom kellene, és mindenféle megoldással tovább lépnem. De nagyon sokan ebben a helyzetben vannak. És nekik mi a válasz? Tehát én azt gondolom, a következő diára megyünk, hogy ugye történtek mindenféle kivásárlások, kártérítések, stb. Nagyon sok pletyka is terjed a környéken. A pertársaság tagjait illető ajánlatokat is ugye többet láttak az ügyvédeik. Itt arra hívnám fel a figyelmet, hogy volt köztük pár rendkívül etikátlan, nem vagyok jogász, marketinges vagyok, de azt gondolom, hogy 12 órás határidővel telefonon kizsarolni használatba vételi engedélyeket, hogy egyezzen bele a tulajdonos írásos szerződések biztosítása átnézése nélkül, 80 pluszos tulajdonosokat az igényét kizsarolni telefonon abszolút etikátlan és indokolatlan, illetve pár százezer forintos ajánlatokat tenni, vagy megosztásra kérni az önkormányzatot, hogy egy helyrajzi számot csökkentsenek le, mert akkor csak mondjuk a 30%-et kellene öröknek kivásárolni, és akkor maradék 70, meg ugye ott van mondjuk a fal másik oldalán, az meg jó. Az meg majd csinál valamit, amit szeretne az az ember. Tehát én azt gondolom, hogy egy ilyen cégnél és egy ilyen jellegű problémánál, ilyen volumenek nem kellene, hogy számítsanak, pláne, hogy több milliárdba került maga a résfal felépítése, és ehhez képest pár százezer forintokkal, pár milliókkal próbálják egyes tulajdonosok közvetlen érintettek szemét kiszúrni, és ami még nagyon fontos, ugye, hogy egy család volt, aki ki lett vásárolva, náluk körülbelül 5-6-szoros forgalmi értéken, azaz egy ház. Mindenki másnál egyszerűen egy vicc kategória. És abból nem vesz senki hasonló ingatlant, nem vesz nyaralót, nem vesz gazdasági területet, nem fog hasonló színvonalon élni, még úgy sem, ahogy az átkeltek. Úgyhogy azt szeretnénk kérni, hogy legyenek szívesek komolyabban venni ezt a történetet, és én abszolút a pertársaságért a falig el fogom menni. Nekem ez a hobbim, ez a szenvedélyem, én a parcellázásnál jelen voltam még 89-ben, kisgyerekként, amikor ezt a helyet építettük. Nekem ez a családomnak, ez az a nyugalom szigete, ahol mi elképzeltük, hogy itt töltjük a nyarakat, ahol kikapcsolódunk, és ahol ugye ez a napi szintű problémával kell, hogy szembesüljünk. Úgyhogy nagyon-nagyon szépen kérjük Önöket, hogy nagyon szeretnénk átlátható kommunikációt, és hogyha reagálnának érdemben az ügyvédi megkereséseknél, nem csak a pertársaság ügyvédei, hanem az összes többi egyéni ügyvédek megkereséseire is, és nagyon szeretnénk kérni, hogy a környezet rendezésébe, jobb átételébe, tehát ez a jobban szebben hagyom ott, mint ahogy találtam, ez szerintem abszolút egy pozitív externáliaként tökéletesen beleillene ebbe a sorba, és ezt tudnánk értékelni, tudván, hogy milyen helyzetben van az önkormányzat, tudván, hogy milyen forráshiány van amúgy a falusi részeken is, de azt gondolom, hogy ez lenne a minimum, amit meg szeretnének. Én gyakorlatilag ennyit szerettem volna mondani, és elnézést, hogy a gyerekem is itt stand-upozott, de nem tudom fizikailag mire hagyni gyanulni. Köszönöm. Köszönjük szépen. Mielőtt a komolyabb dolgokról, felvetésekkel kapcsolatban kapna választ a MOL képviselőitől, azt szeretném csak mondani, hogy a két említett dolog, amit elszámítottunk, két telephelyre a kőzuzalékot, az megvan, de az csak utalapban jó, és az útjavítására, Gézefejezet útjavítására, most nem emlékszem fejből, de 3 vagy 400 méter a felső szakasz, ahol a legrosszabb. Arra kértünk árajánlatot, jelenleg folyamatban van az árajánlatok bekérése. Nem tudom, hogy visszajött-e tegnap előtt. A lényeg az, hogy arra most kértünk árajánlatot, azokra a részekre, a fenti részre, arra 400 méterre, 400 méterre, arra kb. 5-6 cm vastagon teljes bukkolatok vannak, és azokon a részeken, ahol járható és jobb az út, ott pedig csak foltokban lenni. Ez sokkal kevésbé súlyos, mint az ingatlan értékének csökkenése. Köszönöm. A kapcsolót ki légy szívesen.
Egyrészt szerintem jobb ezekben nem általánosan beszélni, úgyhogy én most azt várom itt mindenki előtt, hogy amit a hölgy említett, utána fog menni az összes ilyen kérdésnek. Már csak azért is, hogy a MOL egy nagyon nagy cég, a 12 órás határidő az nálunk nem életszerű, de utána fog menni, már nagyon fura lenne. Én nagyon szeretném, hogy MOL-on belül 12 órát elintézni dolgokat, nem lehet. Tehát meg fogom nézni, miért adunk másnak 12 órát, tényleg így volt. Ezt köszönöm, hogy felvetette. Az utat ugye a mi részünk volt, az a Gézaféldelem és az Almafa utcát, ahol mi bármilyen kárt csináltunk, ezt teljes körül felújítottuk. Mindenki azt mondja egyébként, hogy jobb, mint amilyen volt. Ha ez nem így van, azt is meg fogjuk nézni. Csak hallgassanak végig, legyenek kedvesek. Azt is értjük egyébként, hogy mi a mi felelősségünk ebben, de tényleg azt szeretnénk, hogy ez, tudom, hogy emocionális kérdés, de mi szeretünk a tények mentén menni. Utána fog menni minden olyannak, amit felvetett. Nagyon megköszönöm, hogy ezt a prezentációt átadja, megosztom az e-mail címet, meg fogom nézni, ki nem hívott vissza kit, és utána fogunk ennek menni. Ha ez tényleg így volt, akkor ezeket a konzekvenciákat mi házon belül levonjuk, és utána megyünk ezeknek a kérdéseknek. Nem szeretném, hogyha az a hír járna rólunk, hogy nem megyünk el az emberekhez, és nem veszünk fel a telefon, és nem reagálunk. És a korábbi felvetésemnek az volt, hogy nem mondok igazat a kártalanítás esetében. Én személyesen voltam ott több tárgyaláson is, ezért például a P család esetében, amit így neveztünk, az, ami összeget mondott, az nem fedi a valóságot, de nem adhatok ki ennél bővebben. Volt más esetben is, ahol személyesen jártam a helyszínen, többször beszéltem az illetővel, és még tudom mondani több ilyen példát. Csak azt mondom, ami a valódi dolog. Nem kell nekünk nem igazat mondani. Ha hibáztunk, azt meg fogjuk nézni és kijavítjuk. De az, amit megcsináltunk, ahol ott voltam, arra nem lehet azt mondani, hogy nem mondok igazat, mert ott voltam. Úgyhogy nagyon köszönöm a felvetéseket, utána megyünk a kérdésnek, és én fogom őt keresni, ahogy összegyűjtöttem az információkat. Úgy, hogy erre az ügyvédek is adjanak felhatalmazást, mert az a cél, hogy megegyezzünk, még egyszer mondom, az államtitkár, a miniszterhelyettes asszonynak is mondtam, nem az a cél, hogy bíróságon találkozunk. Köszönjük szépen, várjuk. Köszönöm a türelmet. Kis dolgozás, Igen. ennyi ideig végül. Az az igazság, hogy nekem mennem kell lett volna már, de megvan a tisztelt Ispár, minden egyszerűen a mikrofonban beszél. Akkor azt veszik fel majd a... Jó, hát üdvözlöm a tisztelt MOL társaságot, és ennyi mesét, hazugságot, egy kevés igazsággal nem hallottam. Tudom, hogy én önöktől nem fogok kártérítést kapni, holott tönkretettek engemet, de nem csak engemet, hanem az egész árkerti részt. Az összes kutat, amik voltak, én 40 éve itt élek, tehát itt éltem, és itt is élek, és ezt a vizet ittuk. Most pedig ivóvíz sincs biztosítva, ami szerintem jogilag kötelessége lenne azoknak, akik a kárt csinálták. És azt szeretném megkérdezni, hogy arra mikor lesz. És akkor az a Pántli úr, igen, ön hazudik az ember szemébe is, hogy igen, kártérítést adunk. Nem. Kártalanításokról volt szó. Nagyon szépen meg is csinálták, azután miután elfolyt az 500 000 liter gázolaj vagy vegyes olaj, és hát az az olaj, az már előbb elfolyt, mint maguk megcsinálták a kerítést vagy akármit is, és az az olaj az folyik le, vagy folyt le. Ez 62 bár nyomással ki lehetne számolni talán 2 tenyérnyi repedéssel, mert láttam, hogy mennyi olaj folyhatott ott el. Na most a mai napig is akár hány helyre telefonáltam, vagy kértem, vagy könyörögtem, hogy jöjjenek ki, nézzék meg a kormányhivatalt is, ott is kértem, jöjjenek ki, nézzék meg azt, hogy amikor folyik le a víz, akkor ott van a tetején az olaj, szemmel láthatóan, tehát nem duma ez. És azt mondja a kormányhivataltól, és ugye azt mondták nekem, hogy hát legyünk partnerek, és fényképezgessem a
vizet, hogy hogyan folyik le az olaj, meg hogy honnan folyik. Hát ez az én feladatom lenne? Vagy nem? Na most tudom, nagyon jól tisztában vagyok vele avval, hogy a társaim, akik ott élnek, milyen körülmények között vannak, hogy nem volt most a legnagyobb kánikulában sem ivóvízük, ha nem vették meg. Meg kellett vennünk, meg kell most is vennünk a flakonos vizet, mert a legelső dolga az lett volna a MOL-nak, hogy csinál egy kutat oda, ahol van tiszta ivóvíz legalább. Vagy az önkormányzat esetleg kihozta volna a vizet, hogy ott lett volna a csapvíz, és tudtunk volna tisztálkodni, meg inni. És ez nem történt meg. Sőt, maguk is azóta is csak mossák magukat. Igaz, doktor úr? Ön is itt a felszólalásában. Most nagyon szépen leírta azt, hogy mit csináltak meg, mit nem csináltak meg, de ez rajtunk nem segít. Nekünk arra van szükségünk, hogy segítsenek, ha már kárt tettek. És ez a MOL, ez elég nagy cég ahhoz, hogy ezt megtehetné, de nem teszi meg. És ez nem tisztességes. A másik az, hogy nekem tönkretették az egész gazdaságomat, holott én nem kaptam egy korty vizet se az állatokhoz, sem lajban, semmiben. Ennek ellenére az állataim egy része elpusztult, más része elvetélt, harmad része pedig olyan állapotban van, hogy szörnyűséges állapotban. Na most minek bizony, mi ez, mitől van ez? Azt mondja az állatorvos, mert megvizsgáltattam őket, hogy allergia. Hát mitől? 40 évig nem volt allergia? Csak most, hogy bejött az olaj, most lett itt allergia. Hát ez bent van akkor ezek szerint a levegőben is. Tehát én nem szakértő vagyok, csak egy ember, aki ott él. Aki ott él 40 éve, és szeretett volna egy öreg, nyugdíjas néhány évet élni még. De úgy érzem, hogy ez nem fog menni. De az nagyon-nagyon rosszul esik, hogy így viselkednek velünk, az átkeltiekkel. És köszönöm szépen a Hosszú Erzsébetnek a felszólalását, mert az nagyon tetszett. És köszönöm Bögi Viktoriának, hogy eljött tájékozódni, hogy mi is történik itt. Azon kívül azt mondja, hogy ők minden egyes gyűlésen itt voltak. Nem, hát nem igaz. Hát nem voltak, hát bujkáltak, tűntek el. Hát miért? Miért nem mert kiállni egy ember és azt mondani, hogy igen, segítünk nektek, kártalanítani fogunk benneteket. Ne a kártérítésről beszéljenek, mert arról itt beszéltek most 2 órán keresztül. Ne arról beszéljenek csak, hanem arról, hogy mi lesz azokkal az emberekkel, akik ott éltek. És azt szeretném az önkormányzattól is megtudni, hogy mi lesz. Én nekem már nincs sok évem ott, érted? De nem, így itt nem lehet élni. Ez olyan körülmények lettek, hogy hihetetlen. De meg kell, azt mondja, nem folyik le az olaj a Velencei tóra, ugye? Azt mondja. Na most aki kijön, és esik az eső, és látja, hogy ott folyik az olaj tetején, sőt, még néha meg is van színezve valamilyen anyaggal, nem tudom milyen anyag, mert ilyen anyagot nem láttam még, olyan vöröses anyag. Ez jön le. Ha végig jön valaki az úton, a Géza-fejedelem úton, és megnézi a fákat, megláthatja, hogy néznek ki. Az akácfák kiszáradnak, a kertemben a fák kiszáradtak, mindet szinte ki kellett vágni. Mi nem termelhettünk a fóliába semmit, idén ugyan megpróbáltuk, végül is úgy néz ki, hogy arra nem káros arra a növényre, aminek nem mély a gyökere, csak a mély gyökerűekre, tehát a fákra, szőlőre, ilyesmire. Na most azt szeretném akkor megkérdezni a MOL-tól, hogy a kártérítésekkel lesz-e valami, vagy ők elfogadják így, hogy ez így nagyon fasza.
szeretném valaki válaszolni? Abszolút, csak a mikrofonban csak ülök. Tényleg szeretném megismételni. Lesz a kártérítésekkel, folytatjuk. A másik, hívhat engem hazudnak, teljesen jogosan az ön oldaláról. De ha ott voltam bizonyos megbeszéléseket, egyeztettem lakókkal, megegyeztünk egymással, akkor az nem hazugság. Azt sem mondtam, bocsánat, végighallgattam. Azt sem mondtam egyébként, hogy minden gyűlésen ott voltunk, hanem azt mondtam, hogy transzparensen működtünk, reagáltunk mindenre, és minden olyan felkérésre, minket érintő részről, arra vagy szakértőt, vagy Mónás Kalagot volt. Legyen szó parlamenti meghallgatásról, legyen szó fórumról, lakossági fórumról, vagy bármiről. Tehát ilyen szempontból szerintem minket nem lehet azzal vádolni, hogy nem kommunikáltunk nyíltan. Ez egy lokális ügy. Ez egy városnak egy részét érinti, ehhez képest az országos sajtóban reagáltunk bizonyos kérdésekre, minket, mert nagyvállalat vagyunk, az országos sajtó keresett meg. Mi nem tartottuk ezt azon a szinten, hogy az árkerben egyeztetünk mindenkivel, és majd szépen elsírjuk ezt a történetet. Országos sajtóban tettünk ki közleményeket, országos sajtóban szólaltunk meg, és országos sajtóban válaszoltunk a megkeresésekre. Ha azt mondja, hogy nem igaz, az azért baj, hogy vissza fogom keresni ezeket, és látni fogja a sajtóközleményeinket, illetve azokat a megjelenéseket, például Partizán interjú Kozma Szabolccsal, ahol egyébként a Horányi úr együtt voltak bent vendégként. Az egy országos megjelenés. Megvizsgáljuk az ügyeket, meg is ezt tudom mondani. Nem tudok arra reagálni, amiket mond, mert ahhoz mélyen bele kell mennem, hogy egyébként melyik fa hogy szárad ki, asszály volt, apály, bármire, tehát nem értek hozzá, megkérdezünk kollégákat. Arra tudok válaszolni, amihez értek. Az pedig az, hogy transzparensen kommunikálunk, és mindent megtettünk annak érdekében, hogy megegyezzünk a károsultakkal, ahogy egyébként mindent megtettünk annak érdekében is, van olyan kollégám, hogy 30 év ez az élete, hogy a lehető legkomolyabban és a legfelelősségteljesebben hárítsuk el ezt a kárt. Ezt tudom most mondani, a többi utána nézzünk, jó? Jó, akkor mondja meg azt nekem, hogy egyetlen egy párosultól kívül ki az, akivel kommunikáltak vagy beszélgettek? Mondjon még egy vagy két nevet, vagy hármat. Netán. Bocsánat, a bíróság elé akar citálni engem, vagy mit akar? Mert ha azt akar, hogy megsértsek bizonyos szabályokat, személyiségjogokat, akkor meg kimondhatok neveket, de nem fogok. Ott egy P család szerepelt, nem véletlenül. Ne kérjen tőlem olyan, amit nem tehetek meg. Jó, azt mondja, 30 éve dolgozik a Molnál. Ugye 30 éve, én 40 éve élek itt. Eljönne oda hozzám egy pohár olajos vizet meginni? Olajos vizet nem, de hogyha a kútból, aminek van egy olyan eredménye, hogy egyébként nincsen benne kóli, nincsen benne semmilyen más baktérium, és egyébként nincsen benne olaj, én nagyon szívesen leülök magával, és beszélgethetünk azon asztalánál. Elmentem több családhoz, ott voltam, ott ültem, és beszélgettem velük, és megegyeztünk. De ha önhöz el kell menni, el fogok menni. Hívjon meg, és elmegyek. Jó, megvan, írva. Köszönöm, várom. Már is megírtam. Tudja a címet? Szerintem igen. Szerintem is, mert ki van egy nagy táblába írva az, hogy a MOL. Ja, és hogy eltűnt a MOL, mert nincs ott senki. Eltűnt a MOL. Ha elmegyek, leveszi a táblát? Mert akkor nem tűntünk el. Hát mondja, attól függ, hogy Azt mondta, hogy eltűntünk, nem tűntünk el. én azt mondtam, hogy kint van egy tábla, oda talál. Egyébként. Egyrészt, hogy tönkretettek, és a morál felirat, a másrészt pedig ki van írva még az, hogy a MOL olajra lépett, és az olaj megmaradt. Mert ez így igaz. Miért nem nézhetik meg, vagy miért nem nézi meg a kormányhivatal, és miért csinálta azt a kormányhivatal, hogy levette a mérgező határértékeket? 100-szorosan. Jó. Na most még azt szeretném, hogy aki többet tud rólam szegény, mert igaz, hogy kicsit nehezebben beszél, de jó lenne, ha őt is meghallgatnák ebben az ügyben. Ja, és még egyszer nagyon köszönöm Pögi Viktóriának is, hogy eljött. Ja, akkor is. Önnek is köszönöm szépen, aki úgy érzem, hogy segíteni akar, hogy csinálni valamit. És akkor mikor találkozunk?
Én nem fogom magára törni az ajtót. Én megadom, ha nagyon nagy szeretettel a számomat, nyugodtan csörgesen meg, de ha megadja az én is fel fogom hívni. Ezen a héten például szabadságon vagyok, és azért vagyok itt, mert fontos ez ügy. Jó, hát ezt a számot felírom azért, jó? Most nem mindenki előtt mondanám be, mert így is egyel többen hívnak mindig, mint ahogy szeretném. Nem, fölírom magának, csak ne adja ki, legyen kedves, jó? Tisztelje meg azzal, hogy nem adja tovább. Megteszi? Új lapot. Új lapot nyitunk, jó? Jó lehet. Rajtam nem múlik. Remélem magán sem. Én magán vagyok, az a neve. Egyébként én nem. Azt tudom. Nagyon. Köszönöm. A tollat nem hiszem el. Igen, ezt hoztam. Viszontlátásra. Köszönöm szépen. Nem elmeneztem. Nem is reagálni. Hadd kérdezzem meg, hogy hányan szeretnének még hozzászólni? Jó. Nem, szünet. Már 8 óra van. Bocsánat, a mérési eredményekre a magánúr kutyának kapcsán kíváncsiak vagyunk, mert azt akkor Én nagyon szívesen reagálok, a felhatalmazást kapok rá. Magánúr, elnézést, lehet, hogy érdemes, hogy ha már megszólította a doktor urat, akkor lehet, hogy reagálnánk a mérési eredményekre. De akkor csak tényleg röviden. És illatok a vízből. Fontos. Az ön kutyából, a MOL megbízásából vettünk mintát és elemeztük. A laboratórium, független laboratórium elemezte, és abban a kútban olyan szénhidrogén származékok vannak, aminek az égvilágon semmi köze nincs ez a havárjához, és nem köthető össze. Ha akarja, akkor bízza meg a hölgyet, ha benne bízik, hogy ezt a vizsgálatot végezzék el, kemőolajjal szennyezett. Eddig nem voltam felhatalmazva arra, hogy ezt elmondjam, most ezt megkaptam, ezt a felhatalmazást, és nagyon szépen kérem egyébként, hogy személyes sértegetésektől továbbra is tartózkodjunk. Ez sem akkor, hogy oda, én, aki gazdálkodó vagyok, és több száz állatom volt, vagy van, akkor én megmérgezem a kutamat. Nem ezt mondtam. Nem, én semmiért nem mondtam. Hát most mondtam. Nem ezt mondtam. Kenőolajat raktak. Bocsánat, nem ezt mondtuk, ebből lesznek a pletykák. Azt Hát mondtuk, hogy ez van benne. hogyan lehet, hogy 500 000 literből nem jut oda, de én beleöntök. Nem maga öntötte bele. Mennyit öntöttem bele, ha szabad érdekel? Ne haragudjon ebbe a vitába, én nem mennék bele. Teljesen kartalan. Haragszom, mert Az, hogy ön mit csinált a kutyával, azt én nem tudom, és nem is akarok semmit feltételezni, és senkiről, másnak a magamról kutyában se. is van olaj. Persze, hogy van, mindenkiében van, és minden innen származik. De egyébként, ha már itt vagyunk, akkor ha tényleg elfogadja, hogy a valamelyik szakértő megbízza egy külső labort, ha erre nincsen forrás az önkormányzatnak. hogy olaj. Igen, csak hogy milyen olaj, nem mindegy. Mi tudjuk, mi megy a vezetékben. Abban a vezetékben nem mehet más. Ez nagyon fontos. Ti jöttetek ki, mólosok jöttetek ki először oda mérni. Én nem vagyok mólos, ne arra. Jó, mindegy. Azok jöttek ki először mérni. Azt raktak a kutamba, amit akartak. Szerintem Ezek szerint, ha már ez így megy, érted? Ha már ez így megy. az egy bűncselekmény elvágólag is. Nem, ezt nem feltételezünk senkiről, mert én Na de azt ha gondolom, én rólam hogy ők feltételezik, hogy nem bír. Tehát én azt gondolom, hogy van egy pont, amúgy tényleg az már bűncselekmény lenne, hogy miért csinálnak, meg azért az bizonyítani kell. De hogy nem, azt akarom önnek mondani, Molnár úr? Magán. Tehát azt szeretném mondani, és most nem a volt mentegetve, jó, de hogy van egy csomó szennyezés egyébként az országban, más területeken is, ahol mondjuk egy nem ennyire súlyos helyzetben derülnek ki dolgok, hogy egyébként még mi minden van a föld alatt. Tehát tudnak szennyezni, nem tudom, sokkal korábban oda helyezett szennyeződések, és mondjuk nem biztos, hogy tudtak róla. Én nem tudom, hogy mi történt az állatokkal, tehát most félreértés ne esik, csak hogy azért azzal megvádolni egymást, tehát azt azért senkiről nem feltételezem, vagy nem tudom, én oda visz
üveg kenőolaj, tehát ne váltjuk Nem, amit egymást. nyomtak le. Nem, tehát hogy azért azt gondolom, hogy nincs erre rászorulva amúgy, jó? Tehát, hogy nincs erre rászorulva, Ahol arra sem lenne rászorulva, nem, hogy... de nem, tehát hogy van egy pont, ahol viszont tényleg bűncselekményen ne vádoljunk semmit, mert ez már az lenne. Én úgy gondolom, hogy volt egy káresemény, ami baj, hogy volt. Itt most ütköztetjük a véleményünket, a megélésünket, a helyzetet, és maradjon meg valahogy tehát akkor jó, hogy most ha más nem értünk el, de elmegy a korábhoz. Hát akkor ezek után szerintem eljön a Péter, igen, és akkor megmondja, hogy hát nem foglalkozik. Akkor, de hogy felajánlották itt, hogy éljen azzal, hogy akkor vizsgáltassa meg más, éljen vele, hogyha ezt lehetővé Értem vele, teszik. sőt, még a héten is élni fogok De vele. vigyázzunk, tehát én azt mondom, hogy akkreditált labor legyen egyébként kb. 50 az országban, ha jól tudom, tehát hogy mindegy a hatóságok számára nem, tehát ott kevesebb van. Tehát az a lényeg, hogy akkreditált legyen, az, hogy nem csak úgy oda megyünk, aztán masszatolunk, kiveszünk, de most ajánlották ki, hogy végezzék el, tehát hogy ez gyakorlatilag ezeket a méréseket nem ők végzik el, ők maximum bevállalják azokat a vizsgálatokat, amik szükségesek. Én azt mondom, hogy éljenek ezzel a lehetőséggel, nem ők végzik el, jó, tehát nem ők lesznek ott, viszont a finanszírozását tudják vállalni, és én azt gondolom, hogy ezzel meg éljenek, ha valakinél ilyen kétel merül föl. Nem tudom, mi van abban a kútban, de derítsék akkor, jó? Hát meg a többi kút is mondom Én össze, értem, de akkor éljenek ezekkel a lehetőségekkel, tehát nem ők fognak oda menni, Isten ők, ne menjenek oda, menjen oda egy független szakértő, jó? Meg egy független, aki a mintavételezést csinálja. Köszönöm jó, szépen. tehát hogy éljenek az ilyenekkel. Tudattam néha, de felháborító volt. Köszönjük István, jó estét! Szervusztok, István! Viszontlátásra! Tessék parancsolni! Köszönöm a lehetőséget és köszönöm mindenkit. Én Dudás Robert vagyok, a kormányhivatalon elleni perben az egyik felperes voltam, az ügyvéd urammal találkoztunk is a tárgyaláson. Nekem annyi kérdésem lenne egyébként, hogy én 5 pontban összeszedtem azt, hogy mit szeretnék feltenni kérdésként, és hogyha végig tudok ezen haladni, utána pedig önök, akikhez szól a kérdés, reflektálnak rá, azt ugye megköszönöm, hogy ebben a formában haladunk. Előjáróban szeretném azért így hangsúlyozni az élő felvétel kedvéért is, meg a jegyzőkönyv kedvéért is, jó is, a Mihály terület képviselője és az alpolgármester nincs jelen ezen a rendkívüli ülésen. Az első kérdésem pedig dr. Wagner Elzához szól, aki itt ül mögöttem. Ugyanis 2025. július 1-én 12 zárkerti lakos az ELUMA és a Greenpeace egyesületekkel keresetet nyújtott be a kormányhivatal ellen. Dr. Wagner Elza a képviselőasszony jogász, a pénzügyi városfejlesztési környezetvédelmi és ügyrendi bizottság jelenlegi elnöke a 2025. augusztus 28-i testületi ülésen azt mondta, hogy hiba volt megtámadni a kormányhivatal határozatát. Ez a mostani ülés azért jött létre, mert 26. május 8-án a felperesek megnyerték a párt. A veszprémi törvényszék ítéletének 30. bekezdése szerint az önkormányzat bevonásának elmulasztása súlyos eljárás szabálysértésnek minősül, mert önmagában megalapozza a kormányhivatal határozatának megsemmisítését. Ezért kérdezem dr. Wagner, ez a képviselő asszonyt fenntartja ma is azt az álláspontját, hogy hiba volt a bírósághoz fordulni. És amennyiben nem, miben változott az álláspontja? Annyit kérem, hogy végighallom a kérdéseken, hogyha a felszólítottak, hogy a jegyzetik a kérdést, megjegyzik, akkor utána reflektálnak, azt nagyon szépen megköszönöm, és akkor utána átadom a széket. Köszönöm szépen. Második a kormányhivatal környezetvédelmi főosztályához szólna. A május 5-i bírósági tárgyalásra a kormányhivatal védője, tisztelt ügyvéd úr, azzal érvelt, hogy nem tanárnőknek és érettségi nélkülieknek írnak határozatot. A veszprémi törvényszék ítéletének 35. pontja szerint a korábbi határozat nem felelt meg az általános közigazgatási rendtartásról szóló törvény 81. paragrafusa első bekezdésének, amely valamennyi közigazgatási eljárásban érvényesülő általános indoklási kötelezettséget ír elő. A
Az ítélet szerint ez sértette többek között az ügyfelek azon jogát, hogy a határozatot érdemben ellenőrizhessék és bíróság előtt felülvizsgálhassák. Ebben az esetben alapvetően igaz Pátról Péternek a megállapítása, hogy a bíróságon nem a MOL, az Agrimedia Holding szakmai álláspontját vizsgáltuk, de ugye a kormányhivatalnak a minőség gyakorlatilag ezt nem is tette lehetővé. Ez egy fontos különbség az okok, indokok között. Viszont a kormányhivatal képviselőjétől azt kérdezném, hogy hogyan fordulhatott elő, hogy éppen ezt az általános közigazgatási garanciát sértette meg a kormányhivatal. Ki viseli ezért a szakmai felelősséget, és mivel garantálják, hogy a későbbiekben ez nem fordul elő újra? Harmadik az Agrimedia Holding Kft-hez szólva. A Veszprémi Törvényszék 38. pontja szerint a kormányhivatal kritika nélkül vette át a MOL által benyújtott javaslatokat, és nem végeztek önálló hatósági munkát. Tehát igazából ők is kiemelték azt, amit Horváth Angéla mondott, hogy kivételes együttműködés történt az intézmények között. A könyvtártáró záródokumentációt a MOL megbízásában az Agrimedia Holding készítette. A Védelmes Kormányhivatal által elfogadott záródokumentáció 110. oldalán azt szerepel, hogy a szennyeződés, idézem, a havária 10 méteres közöttén kívül a talajéletre sincs hatással, a területen mezőgazdasági termelés is folytatható. Vagyis ebből, ha jól értelmezem, az következik, hogy 10 méteren belül, természetesen van hatása a talajéletre a szennyeződés. A dokumentációban megadott elvé koordináták az izolációs fal által lehatárolt területnél viszont nagyobb területek. Ezt kérem elnézzük és erősítsük meg, mivel a bejelentésem alapján gyakorlatilag több hely az is tartozna az érintett területhez az Agrimedia Holding dokumentáció alapján, mint amennyi a kormányhivatal határozatában és a végső határozatos formában is megjelent. Ezért viszont ehhez kapcsolódó a kérdésem, hogy az Agrimedia Holding pontosan mit tekint haváriával érintett területnek, illetve a dokumentációban szereplő 10 méteres körzet, amennyiben igazak a feltételezéseim, az LOV koordinátákkal meghatározott terület határán túl értendő, vagy az a koordinátákkal meghatározott terület részét képezi. Ez alapvetően azért is olyan fontos, mert hogy szintén megint a kormányhivatalhoz fordulok a közvetvédelmi osztályhoz, hogy a Veszprémi Törvényszék ítélete szerint a kormányhivatal megsemmisített határozata nem határozta meg egyértelműen, hogy a haváriával érintett terület pontosan mekkora. A mostani eljárásban hogyan kívánják egyértelműen meghatározni a haváriával érintett terület határait, különös tekintettel arra, hogy a tényfeltáró dokumentáció alapján a szennyezés környezetre gyakorolt hatása vélhetően, a korábbi dokumentum szerint, sem jól értelmeztem, vélhetően nagyobb az izolációs fal által lehatárolt területénél, amire de korábban hivatkoztak, másról nem tüntették fel a határozatban, hogy ezek a célértékek azok az izolációs falon belőle vonatkoznak. Az utolsó csoportban pedig a polgármester úrhoz intéztem kérdéseket. Üdvözlöm. Többet is? Kettőt egészen pontosan, tehát nem úgy nem túlzáltak. Ötös Pál Árpád 2025. július 25-én a Magyar Hangnak azt nyilatkozta az önkormányzat környezetvédelmi alapjával kapcsolatban, hogy az idei, tehát a 25-ös évi 32 milliós keret rendelkezésre áll, eddig körülbelül 100 bevizsgálás történt, amelyre összesen 5 millió forint körül összeget fizettünk ki. Ez benne van a cikkben, úgyhogy ez visszakereshető. Ezzel szemben 26. május 28-i testületi ülésen elfogadott határozat szerint, idézem, a környezetvédelmi alapból 2025 évben a MOL által okozott olajszennyezés ivóvízre gyakorolt hatásainak nyomonkövetése érdekében elvégeztetett vízminőség vizsgálatokra 2.192.815 forint kiadás történt. A közöttigénylésre kikért közterülethasználati engedélyek alapján a MOL szennyezésével összefüggésében az önkormányzat 2025. évben legalább 1.970.600 forint bevétele keletkezett, ez a 2025-ös év legalább. Még Mácsik András kabinet főnök 2026. május 26-án kelt levelében kérdésében már közel 4 millió forintos hiány jellegű bevételről írt. Amennyiben ez így van, a polgármester úr hogyan értelmezi azt a helyzetet,
hogy a rendelkezésre álló adatok alapján az önkormányzatnak a MOL szennyezésével összefüggésében nagyobb bevétele keletkezett, mint amennyi ezzel összefüggésben ismert kiadása volt, miközben a kiadásukat egy kötött felhasználású környezetvédelmi alapból finanszírozták. És a második kérdésem, hogy milyen garanciát tud adni a polgármester arra, hogy ami a mai ülésen tényként között valamennyi adat és állítás pontos, ellenőrizhető, valamint az önkormányzat rendelkezésre álló dokumentumokkal alátámasztható. És egy extra kérdésem lenne a MOL képviselőjéhez, hogy tavaly ugye lakossági kérésre biztosították a tűzcsapról az ivóvizet a lakosoknak. Idén ezt tervezik-e megvalósítani, vagy esetleg egy kutat fúrnak az árkát a közösségi kútként funkcionál. És köszönöm szépen a figyelmet. Emlékeim szerint dr. Wagner ez a képviselőasszonynak válaszol először. Igen, egész keveset kapcsolom. Igen, emlékeim szerint azt a képviselőtestületi ülést megelőzően szereztünk arról tudomást, hogy a záródokumentációt, a tényfeltáró záródokumentáció dolgába határozat született, és ugye a MOL kötelezte a közigazgatási hatóság a műszaki beavatkozási terv benyújtására. Amikor a kereset benyújtásra került, akkor felfüggesztették a műszaki beavatkozásra vonatkozó eljárást, ugye a tényfeltáró záródokumentációval kapcsolatos jogvita jogerős lezárásáig. Ebben a helyzetben, miután én már akkor láttam ezt a felfüggesztő határozatot, mondtam azt, hogy lehet, hogy hiba volt ennek a keresetnek a benyújtása, hiszen egy évre meghosszabbította ezt a folyamatot, sőt, ugye most 2026. júliusában ott tartunk, hogy újra a tényfeltáró zárójelentés elfogadása van napirenden, és majd utána fog következni a pontos műszaki beavatkozás, ugye, ami a végleges kármentesítés, annak a tervnek az elfogadása. Azért annyit hadd tegyek hozzá, hogy Gárdony helyi építési szabályzata szerint az árkert az nem beépítésre szánt terület. A közelmúltban a képviselőtestület döntött a könnyített művelés aluli kivonás felől, viszont ettől ugye nem lesz beépítésre szánt terület. Tehát továbbra is beépítésre nem szánt terület az árkert, de hosszú távon egyébként ez az árkert valószínűleg lakhatásra fog szolgálni. Az én értelmezésem szerint, de hát majd a közigazgatási eljárásban ezt tisztázni fogják, a izolációs falon belüli területen állapította meg a közigazgatási hivatal azokat a határértékeket, amiket, nem pedig az árkert többi részére. Ezzel kapcsolatosan a helyi építési szabályzatunk egyébként MA, MK, MKO kategóriába sorolja ott az összes területet, azaz mezőgazdasági rendeltetésű területekről van szó. Ahogyan önök is elmondták, és ahogy gyakorlatilag a tényfeltáró zárójelentésből is megállapítható, az izolációs falon belüli terület az emberi tartózkodásra alkalmatlan terület, hiszen éppen önök mondták azt, hogy rendszeres ellenőrzés alatt vannak azok a munkatársak, akik azon belül dolgoznak. Tehát az nyilvánvalóan, hogy az önkormányzatnak át kell majd gondolnia ezt a MK, MKO, MA-s övezetet, hiszen ez nemhogy mezőgazdasági célra semmire nem alkalmas. Amit viszont még át kell gondolni a szabályozásunk kapcsán, az az, hogy itt az izolációs falnál, ahol várhatóan továbbra is valami B-határértéket meghaladó mértékű határértékek kerülnek meghatározásra,
hogy ezen kívül egyébként szükség van esetleg egy olyan védővezetre, ami ugye az emberi tartózkodásra alkalmatlan terület, és azon kívül még egy olyan védővezet, de hát ehhez nyilván valami szakértői vizsgálatok kellenek majd, de hogy nekünk mindenféleképpen ugye a elhangzottak szerint is hozzá kell nyúlni a helyi építési szabályzathoz, és a tényhelyzetet, meg a várható helyzetet szerintem ott szabályoznia kell az önkormányzatnak. Ezzel kapcsolatban azt gondolom, hogy nagyon fontos lesz, amikor a műszaki beavatkozásról megszületik majd a jogerős határozat, és abból már valószínűleg látni fogjuk, hogy a kármentesítés műszaki beavatkozása milyen időtartamú, milyen zajhatással, milyen levegő tisztaságra való hatással és egyebekkel fog járni. Tehát én ezzel szerettem volna még ezt kiegészíteni, tehát lehet, hogy túl nagy jelentőséget tulajdonítok ennek a műszaki beavatkozásra, mikéntjére vonatkozó határozatnak, de én azt gondolom, hogy az lesz az a vízválasztó, amikortól ugye már nem kárhárítás, hanem valódi kármentesítés történik a területen. Köszönjük szépen! Ki volt a következő kormányhivatal? Igen, röviden válaszolnék, akkor igazából nagyjából csak megismételni tudom azt, amit védekezésként előadtunk a tárgyaláson. Nekünk hát igen, az a gyakorlatunk, ami szerintem nem ellentétes egyébként a eljárásjogi törvényünkkel, hogy a határozatot ugye így indokoljuk meg, hogy azt a kötelezett megértse. Közben mondtam a főosztályvezető úrnak, hogy kármentesítési ügyben még soha egyetlen egy jogorvoslati kérelem nem érkezett hozzánk, ez soha nem szokott ilyen probléma lenni, ugye pont azért, mert a kármentesítési ügyben nem is tudom, hogy született már, nagyon ritkán születik magánszemély jelen, de többnyire mindig jogi személyek az alanyai, az ügyfelei ezeknek az ügyeknek, akiknek környezetvédelmi szakértője van. Nálunk is ugye környezetvédelmi szakértők dolgoznak, tehát szakértő beszélt valamit szakértővel. Ennek az ügynek az volt a specialitás az eddigiekhez képest, hogy itt valóban egy csomó magánszemély is bejelentkezett ügyfélként. És hát hogy mondjam, szóval az eljárásainknak abban az esetben, amikor magánszemélyek vagy más érintettek, tulajdonalap szerinti tulajdonosok mondjuk érintettek egy ügyben, van egy úgymond főügyfele, aki a határozatnak a kötelezettje és ilyen módon a címzetje, és vannak olyan ügyfelek, akik az eljárási törvény alapján azért váltak ügyfélé, mert ugye jogátjogos érdekét az ügy érinti. De ők nem címzettjei a határozat, nem kötelezettjei. Lehet, hogy ez egy szerencsétlen megoldás a részünkről, de a határozatoknak a ilyetén formán való megfogalmazása, de igazából a jövőben sem tudom elképzelni, hogy a manóból kellene ezen változtatni, mert nem mehetünk le tényleg egy bizonyos szinten. Lehet, hogy nem akartam bántó lenni azon a megfogalmazáson, amit a tárgyaláson mondtam, de mi tudjuk, hogy kinek írjuk ezeket a határozatokat, és a MOL meg is értette. A MOL nem kérdezett vissza, hogy mit kell csinálnia. Önöket nem köteleztük, önöknek ez nem volt probléma. Én értem azt, hogy igen, a jogorvoslati jogát úgy tudja gyakorolni az ügyfél, hogy érti az eljárás, érti azt, hogy miről szól a határozat. Csak ahogy elmondtam a tárgyaláson is, fogalmam nincs róla, hogy ki fogja ezt a határozatot olvasni. Tényleg lehet, hogy egy olyan ügyfél is szeretné megtámadni, akinek még az olvasással is gondjai vannak, tehát akkor minden egyes szót például magyarázzak meg, hogy melyik szó mit jelent a szótár szerint, vagy nem tudom mi az a szint, ami alá le kell menni egy határozatban, hogy azt megmagyarázzuk. A miniszter helyettes asszony készül. Kikapcsoltam. Én is voltam közszolga, nagyon érthetően indokoltam. Az az érvelés Horváth úr, tehát én értem magát, értem azt a szemléletet, amiben berögösödtünk, de ezek nem jó érvelések. Tehát vannak szabályok arra is, hogy valaki nem tud írni vagy olvasni, hogy hogyan értse meg.
Nem abból kell kiindulni, hogy a MOL egy nagy cég, kiváló szakemberekkel a hátuk mögött, akik játszva megértik, és ez nem szemrehányás, hanem egy ténykérdés. Tehát ez egy nagy cég. Nem jó a hozzáállása egy kormányhivatalnak és egy ügyintézőnek akkor, hogyha ilyeneket mond, és pláne nem nagy menők. Én megmondom ennek őszintén, hogy ezt most itt én azért teszem szóvá, mert én ezt megrökönyödve hallgattam most végig. Én ügyvéd voltam, közszolga voltam, határozatokat hoztam, és a bíróságok is hoznak határozatokat, és van egy olyan része, ami nagyon érthetetlen az átlag halandó számára, mert az a kötelező tartalmi elem, és van egy része, aminek érthetőnek kell lenni, akkor is, és pont az a cél, és hosszú távon az a cél, hogy ne zárjuk el a lakosságot, az embereket a jogaik érvényesítésétől, mert akkor itt most én elmondom, hogy ügyvédként azt tapasztaltam éveken keresztül, hogy az, ahogyan ma még Magyarországon a közigazgatás és egyébként a bírósági gyakorlat működik, az az, hogy minél inkább zárjuk el a jogérvényesítéstől az embereket, nem direkt módon, indirekt módon. Tehát ha nem érti, akkor nem megy ellene. Nincs pénze ügyvédre, akkor nem megy ellene. Én megmondom őszintén, hogy én minden erőmmel azon leszek, hogy ezen változtassunk ebben az országban, mert nem múlhat a jogérvényesítés azon, mondjuk itt egy ilyen területen, és most ne vegye magára a MOL, tehát ez nem ő ellenük van, hanem egy ilyen helyen nem múlhat azon, hogy neki egyébként megérti a határozatot, vagy nem. Tehát én azt gondolom, hogy itt nagy szemléletváltás kell, de azon leszek, hogy ez bekövetkezzen a kormányhivatalokban, és majd abban az országos környezetben. Mert ez nem a mi filozófiánk. Én nem ezért jöttem ebbe a munkába, hanem azért, hogy változzon pontosan ez a szemlélet. Nagyon bízom benne, hogy fog. Jó? Köszönöm szépen. Ki volt a harmadik megkérdező? Köszönöm szépen a kérdést. Szeretnék egy félreértést tisztázni mind a kérdésre, mind a választ. Az első kérdésről a válaszban benne volt. Az izolációs fal a tényfeltárási dokumentáció beadásakor nem létezett. Annak nem tudhattuk a pontos koordinátáit és a területét. Akkor a szennyezett terület a jóval kisebb számú lehatároló kutak alapján volt meghatározva, ami azóta pontosításra került, és azon belül helyezkedik az izolációs fal és a szennyezett terület. Tehát most egyébként a hiánypótlásban pontosan benne lesz a szennyezésnek a felszíni vetülete. Tehát ezt hangsúlyozom, ennek a szennyezésnek egy felszíni vetülete van. Maga a szennyezés az köbméterben és az alsó fekvő négyzetméterben meghatározható. Ennek a felszíni vetülete az gyakorlatilag meg fog egyezni, mert olyan közel jár legtöbb helyen az izolációs fal és a nyeretőkutak által behatárolt területtel. Tehát ebben semmilyen ellentmondás nincs. Az, hogy mit értettünk akkor a 10 méteres körzeten, ez arra vonatkozik, hogy a szennyezett területen, tehát a szennyezés felszíni vetületén továbbra biztonság kedvére azt írtuk, hogy körülbelül 10 méteres körzeten kívül már nincs a talaj életre hatása, és ott lehet. Az anyag hátsó részeiben mindenhol nyomatékosan le van írva, és ezt egyeztettük a hatósággal, ami nem csak az itt ülő hatóságok voltak ott, hanem szerintem a talajegészségügyi és növényvédelmi állomás akkori résztvevője, hogy a szennyezett területen, illetve annak a felszíni vetületén mindenféle mezőgazdasági termelés természetesen nem lehetséges, ugyanúgy, mint az életvitelszerű ott tartózkodás sem. Tehát ebben a kb. 3000 négyzetméterben, ami az izolációs falon és a nyeretőkutak által határolt területen van, ez pontosan most már meg lesz határozva. Egyébként hozzáteszem, hogy a kültéri vagy környezeti levegőnek az egészségügyi hatását azt annyira konzervatívan határoztuk meg, hogy 35 éven keresztül napi 8 órában és évente 250 napon keresztül valaki ott tartózkodik állandóan. Tehát további védőtávolságokra biztosan nem lesz szükség, azon kívül, amiket most megbeszéltünk. Nem tudom, hogy valami volt még, amire nem válaszoltam. De nagyjából, és én köszönöm, mert ezek olyan értelmező kérdések, hogyha változtatni kell az anyagban, akkor azokat tudjuk mi is, hogyha most sokan ügyfélé válnak, egyébként ez a problémakör, hogy ki mit ért meg, és kikérik ezt az anyagot, akkor nyilvánvalóan bizonyos kérdésekben lesznek félreértések, ezeket meg kell beszélni egymással,
Én már itt a civil szervezetes bemutatkozáson is fel akartam ajánlani, de most már teljesen komolyan gondolom azt. Én 30-valahány éve egyetemen tanítok, professzorként is ezzel a szakterülettel foglalkozom. Ha bennem nem bíznak, bármelyik kollégának megkérem az intézetből, hogy jöjjön el egy ilyen közösségi estre vagy civil fórumra. Próbálj meg beszélgetni az emberekkel, hogy egy ilyen szennyezésnek ténylegesen milyen hatása van az emberi egészségre, az ökológiára, a környezetre. Tehát, hogy legyen egy párbeszéd, mert ez talán sokkal fontosabb, mint az előző párbeszéd, amit lezajlott. Tehát mi nagyon sokszor kerültünk abban a helyzetbe a területen, hogy jöttek az emberek, és az embernek a mi szívünk is megszakadt, azért ezt el kell, hogy mondjam meg a projektvezetőké is, és próbáltuk segíteni, és megnyugtatni azt, akit meg tudtunk nyugtatni, és aki úgyis hozzá, és ez továbbra is ez a szándékunk. És ha bármilyen kérdés, engem közvetlenül is lehet keresni az anyaggal kapcsolatban, és köszönöm, hogy meghallgattak meg, hogy végigolvasták az anyagot, és tudják, hogy mi van a 110. oldalon. Ez nagyon nagy dolog. Köszönöm. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen a válaszokat, ha jól értem igazából, akkor önök számolnak, ugye, ha lehet a plusz valamilyen vetülettel, ugye a kipárolgás miatt is, hogyha jól értem. Ez csak így azért voltam fontosnak, mert ugye ezzelnek is köszönöm a kérdésemre adott válaszát. Ezért voltam fontosnak, mert a bírósági tárgyaláson ugye még kértük azt is, hogy határozzon a kormányhivatal egy védőzónát. Hogy ez nem történt meghatározás, hogy az volt az ítélet, a tekintetben, mivel ez egy jogszabályi lehetőség, ezért ugye ebben nem tudnak fekete pontot adni a tisztelt ügyvédeknek. Viszont kérném egyébként, hogy a lehetőség szerint járjanak el független hatósági szervként, de ezt az egyáltalán fogadják meg, hogy igen, a kipárolgás, hogyha az veszélyes, akkor az veszélyes, és mind az argumentumban, mind pedig az önkormányzat részéről vágod ezzel javaslatát is fogadják. És jól értem ezt a mai ügyvédő választát, akkor gyakorlatilag, mivel minden ilyen esetben elképáljátok el, akkor gyakorlatilag felelőssége, hogy jogszabálysítottak, felelőssége annak, hogy a felelőse annak, hogy jogszabálysítottak, nincs. És nem tudnak garanciát sem vállalni arra, hogy ez a későbbiekben másik lesz most a Köszönöm szépen a tisztelt rövidítő válaszát is. Jó, köszönöm. Én jövök a válaszsal. Ugye egy évvel ezelőtt a Magyar Róma pontosan úgy nyilatkoztam. Tessék? Csak ugye be van kapcsolva? Nem. Ez mindig elrőbös kérdés. Tehát, hogy egy évvel ezelőtt júniusban mit nyilatkoztam Magyar Rómának, azt nem tudom. Az, hogy a környezetvédelmi alapból mennyit költöttünk, azt el tudom képzelni, hogy az pontos adat lehetett, mert hiszen testületi vagy bizottságban is hangzottam, már nem emlékszem, amit mondott ezzel kapcsolatban, de azt én korábban már mondtam, hogy 39 önkormányzati finanszírozású önkéntes jelentkezés alapján, azt mondja, az önkutyát is többször megvizsgáltattuk. Ott van fenn a falon pontosan, én nem tudom megmondani, hogy hányszor, de biztos, hogy többször önkormányzati finanszírozással. És azért nem csak annak van költsége, hogy megrendelünk egy vizsgálatot, hanem annak is van, hogy a hivatal dolgozói például sok-sok munkaórát foglalkoznak ezzel. Sok-sok munkaórát foglalkoznak például olyan nyilván közérdekű adatigényléssel, amit a törvény kötelez arra, hogy ezt megadjuk, de az sok-sok nem azt mondom, hogy üzemóra, sok-sok munkaóra, és ez is költség. Ezt is valakinek ki kell fizetni, ezt is hozzá kell számolni a költségekhez. Hogy mennyi bevétel keletkezett, nem akarok gondolozni a számokkal, az biztos, hogy a 2024-es évben, ez biztos, és már nem akarok tovább a számokkal fejből gondolozni, ingyenesen mondtuk bérve a területet a kármentesítésre, hiszen ez volt az első, hogy mondjam, ilyen esemény a városban, a város életében. Remélem, hogy az utolsó is, és nem lesz többet, és csak hasonló sem. És az első évben biztos, hogy ingyen adtuk, még talán a második felében is, majd aztán utána kértünk érte köztelszolgálási díjat, ez teljesen biztos, de pontos számokkal nem tudok szolgálni.
A negyedik, illetve az ötödik kérdésére, ami nekem a második, azt meg a kabinetről csinálkozom megválaszolni. Köszönöm, csak gyorsan helyre tenném a környezetvédelmi alapot, mert lehet, hogy csak nekem tűnt fel az, hogy össze van mosódva azzal, hogy az önkormányzat a közterület használati díjból mennyi bevételt. Szóval ez nincs köze a kettőhöz, tehát a talajterhelési díjat tartja a környezetvédelmi alapban, és amit a MOL közterület használati díjban fizet, ez egy teljesen más számára meg. Lehet, hogy csak nekem. Jó, rendben, csak akkor ezt helyre is tettük. A másik kérdése, ha jól emlékszem, az volt, hogy milyen garanciát tud várni az önkormányzat, hogy az általában megküldött információk valósak. Igen, tudom, de mivel általában az árkát, illetve a város kommunikációját és a munkatársak felelők, ezért a legnagyobb eséllyel tőlünk fogja megkapni mindenki azt a választ, amit feltesz a hivatalnak. Ebben az esetben is, ahogy ezt az előző hozzászólásomban érezték, 181 e-mailt küldtünk el az átkertiek számára az átkertük az Gárnőpatóról. Ezt milyen esetben úgy tettük, hogy a legnagyobb őszintességgel elkezdtünk eljárni és rögtön körültekintéssel. Biztos vagyok benne, hogy voltak ebben hibák, de én azt gondolom, hogy az önnel való levelezés is, ami legalább volt 7-9 e-mail, nem is zárkerti tényleg feltétlen, ott ugyanúgy jártunk el. Csak zárkert témában volt, ezt pontosan egyébként. Volt szerintem egy levelezésünk a téli tűzifával kapcsolatban is, nem? Velem nem. Pont úgy hívták egyébként azt a fiatalembert, és ráadásul is rövid óra írtam meg. Voltam egy bizonyos. Alapvetően arra biztatok minden zárt kertirató, hogy nyugodtan forduljon hozzánk, és a legnagyobb őszinteséggel fog válaszolni. Jó, köszönöm szépen. Akkor a következő kérdésre a fél 90 csak jelzem 2 órában levisztük. Igen, a közkúttal kapcsolatban még nem kaptam a választ. Azt hiszem, amit megválasztott polgármester úr, de szerintem az... Nem hozzám itt ez a kérdés, hanem Igen, Ja, jó, oké. de, bocsánat, elnézést még mielőtt a közúthoz odaérnék. Azt lehet, hogy kevesen tudják, és én nagyon furcsának tartottam azt, hogy szereltettek fel a MOL-nal a tűzcsapra, Fagától a tűzcsapra, Csónok ilyen utcában talán, szereltettek fel egy csapot. Fél éven keresztül ebből a útból nem 20 vagy 21 köbméter vizet fogyasztottak el. Gondolom, emlékeznek rá. Ilyesmi, igen. Hogy ezt rögtön visszaosztáljuk. És van egy közút, ami sokkal közelebb van az Zártkerthez, a határúton, közelebb az Zártkert szomszédságában, a Tököli út és a határút sarkán, Gárdonyia. Határút 7 vagy 8 szám előtt. Na, jó, köszönöm szépen. Egyébként közkút.hu meg lehet találni. Tehát teljesen felesleges volt oda felszereltetni, mert ez jóval közelebb van, az Agárdon van, addig el kell menni, ez pedig közvetlenül a határúton, gyakorlatilag a Zártkertek az elején. Tehát gyakorlatilag a Zártkert mellett. És ez egy működő út, megnéztük 1 évvel ezelőtt, megnéztük 2 évvel ezelőtt, megnéztük idén is, ez egy folyamatosan működő út. Na, csak ennyit a közútról. MOL mégis elvállalta, amit egyébként köszönjük, hogy ez tavaly nyáron megvalósult. Nyilván több lehetőséget vázoltunk fel, az a tűzcsapra ezt egyébként kiválasztva. Csak hogy ez messzebb van, tehát nagyon csak messzebb van. Az világos, a döntés, azt ne lehetünk értetlen. Ebben esetben számon. Csak érthetetlen számomra, hogy miért kell messzebb menni, amikor ez pedig itt van. Azért fizetni kell, mert ugye fel kellett szeretetni, le kellett szeretetni az órát, plusz még fizetni kellett a DRB-nek. De a MOL-nak. Mármint most szerintem haladjunk tovább ezt tudni. Nem tudom. Ez mondom, hogy érthetetlen. Jó. Jó, meg nem csak hozzá. Nyomja a mikrofon. Szerintem ez nem egy olyan kérdés, amire tudnánk mi túl lendülni. Igaz van, a polgármesternek logisztikailag van egy közelebbi út. Ha ez az igény, ahogy tavaly is a nagyon száraz időszakban csináltuk ezt meg, és már továbbra is azt gondoljuk, hogy a vízminősége a fututakban, amit néztünk, az nem miattunk működik, vagy nem működik, de akkor ezt most itt szintén a kollégákkal átbeszéltük, és akkor megnyitjuk valamelyik utat, azt megnézzük, hogy ez most tűzcsapot nyitunk meg, vagy
közkutat csinálunk, de erre valamilyen technikai megoldást következő időszakban. Ez mennyi idő lesz, de szakik eldöntik. Én nem szeretnék ebben elégedetlenül holnap, mert nem tudom, hogy működik ezen az én szakterületem, de rajta leszek, hogy nyomjam ezt a csengőt, és ebben segítünk bizonyos időintervallumban, jó? De számon kérek? Abszolút, amit ma mondok, ezt mindenképpen. Nem azért, mert jegyzőkönyvben, hanem mert továbbra is úgy működöm, hogy amit mondok, azt számon lehet rajtam kérni. Úgyhogy egész nyugodtan. Szerintem lehetőkre, nem tudom, állítólag van utána közkút, nem tudom. És ez jól működik? Az működik rendesen? A kollégák most mondták, a DRV-nél ezt elindítjuk, de ennek van egy 2-3 hetes átfutása, de a DRV miatt nem miattunk, úgyhogy ha ez a kérés, ez a múlva. Gyönyörű szépen működik. Hát mi tavaly a tűzcsapotot, akkor nyitottuk. Agárdon nyitották a tűzcsapot, és az igen, de mi Agárdon a lakótelet nem. Igen, de szerintem kaptunk egy EOB koordinátát, hogy melyik tűzcsapot szeretnék valaki megnyitani, és mi azt nyitottuk meg. Szerintem azzal mentünk el a DRV-hez, és akkor az a kút. Vagy a DRV mondta, hogy ez a legközelebb. Igen, nem időt. Biztos, hogy nem. Bár működik a mai nap, és működött 2 éven. Ahogy miniszter helyettes azt mondta, nehezen múlik. Jó. Úgyhogy ebben segítünk, de élünk az a gyanúpárban, hogy van közelebbi kút, de ha ez a kérés, akkor segítünk. Jó? Jó, köszönöm szépen, tessék. Én Zsófia vagyok. Én nekem egy kérdésem lenne, és ilyen kis valóságtöredékeket raknék mellé. Sok-sok szomorúsággal hallgatunk. Sok-sok szomorúsággal hallottam, amikor polgármester úr azt mondta, hogy nem emlékszik el, hogy mit nyilatkozott ki a Magyar Hangnak. Szerintem ez számunkra fontos volt, hogy ön mit nyilatkozott, mi megjegyeztük. Azt is megértem, hogy ügyvéd úr, újfent találkozunk, megértem, hogy nem empatikus emberként van itt, hanem ügyvédként. Újfent nagyon fájó mondatokat hozott ide be a közös térbe, de legalább csak nem 3-4 közé szorul most, hanem mindenki más is hallhatja. Azt is megértem, hogy egy ipari céget nem lehet bocsánatkéréssel megkeresni, de a mai napig semmiféle ilyen emberi gesztus nem kaptak az itt lakók, és megérdem, hogy ez most a megoldásnak a tere, és bennem kérdés az, hogy eddig miért nem voltak ilyen közös lehetőségek. Majdnem 2 év telt el, és ez alatt majdnem 2 év alatt önök mindent megtettek, hogy az emberek erről a témáról elfeledkezzenek, megunják, tovább lépjenek, elköltözzenek, vagy eladják, és úgy érzem, hogy nagyon sokunkon múlt az, hogy mi is órákat, több 100 órát töltöttünk el vele. Azt, hogy most dicséretet kapunk, vagy végigolvastuk, azt, ami a saját lakóhelyünknek a szennyezéséről szól, ezt én úgy értékelem, hogy ez valami szokatlan dolog. Pedig itt olyan emberek jönnek, akiket érdekel az, hogy mi történik velük. A kérdésem pedig ehhez kapcsolódik. Mit terveznek az ártkerttel? Milyen polgármesteri hivatalnak vagy az önkormányzatnak a terve lassan 2 év után ezzel a területtel? Mert valóban tisztázatlan az, hogy itt milyen épületek vannak, de ugyanúgy fizetjük az építményadót, ugyanúgy itt élünk, lakcímkártyánk van, akkor valószínűleg ezt nem ránk kéne tolni lakókra, hogy milyen büdös rohadtak vagyunk, hogy ide építkeztünk, hanem lehet, hogy akkor a törvénykezésben vagy a hivatalok kontraszában kéne kiigazodni azon, hogy akkor hogyan működik az, hogy építményadót is fizetünk, lakcímkártyánk is van, de hogyha éppen úgy hozzá a helyzet, akkor megkaphatjuk azt a választ, hogy miért lakunk mi ott kint. Köszönöm, hogyha majd a terveiket megosztják velünk is. Én ezt most pontosan nem vagyok ezzel sem tisztában, mint hogy hogy az építményadót fizetnek kettő építkezés után, mert 3% a beépíthetősége az átkerten most. És miért beszélhetetlen polgármester? Az, hogy lehet fizetni olyan épület után építményadót, amit túl van építkezve. Én nem tudom, de megkapom a csekket. Akkor utána fogok nézni. Egyébként, hogy miért termünk az átkerten? Az előbb elhangzott, hogy az utolsó testületülésen megkönnyítettük, egyszerűsítettük hoztuk a rendeletet, és egyszerűsítettük a művelés alól való kivonást. Szerintem ez egy hatalmas gesztus az átkerti lakóknak, a tulajdonosoknak, és a telek tulajdonosoknak is, meg a gazdaságépület, a lakóházban lakik a gazdasági épületnek. Ez az első. A második, amit említett már a képviselő kollégám,
dr. Wagner Elza, hogy előbb-utóbb, de ez még nagyon távlati, előbb-utóbb az árkert az mindenhol probléma. Ez nem csak Gárdonyban, az Martonvásáron, az Kápolnásnél, Balaskán, Bicskén, mindenhol probléma az árkert. Egyforma problémákkal nézünk szembe, nincs közvilágítás, nincs járható, rendes járható, nincs aszfaltos út, nincsen ivóvíz, nincs szennyvíz. Az árkert az mindenhol hatalmas probléma, és mindenhol hatalmas Damoklész kardja az önkormányzatok költségvetése felett, mert hogyha egyszerre kéne, vagy fokozatosan kéne ezt a 1 négyzetkilométerű területet csatornázni, ivóvízzel behúzni, csapadékvízelvezetést megoldani, szilárd burkolatot, közvilágítást, hát nincs az a költségvetés, ami ezt elbírná, még a székesfehérvári költségvetés is belerakana, hogyha ezt meg szeretnék csinálni az átkertben. De első lépésként megtettük azt, hogy a kivonást megkönnyítettük. Második lépésként azt szintén említettem az előtt, hogy az utat azt elkezdjük kijavítani, árajánlatokat kértünk be. Tehát lépésenként foglalkozunk az átkerttel, és a lépésenként törődünk az átkertekkel. Az előző képviselőtestület egész jó kis martaszfaltos utat építette az Agárdi visszakötő útra, pontosan nem tudom, ami a határútra vezet, pontosan nem tudom, hogy milyen utca neve, talán határút éppen. Tehát évről évre mindig költünk az árkertre, azt nem szép azt mondani, hogy elengedtük az árkertek kezét, meg nem foglalkozunk vele, meg nem fejlesztünk, de mindig igen. De addig, ameddig mondjuk 221 ingatlan van a városban, csatorna nélkül belterületen, és ez nincs megoldva, addig azt kell, hogy mondjam, hogy az átkertéknek várakozni kell. Mert első a csatornázat szempontjából a belterület is. Nem csak azért, mert nem csak a környezetvédelem vagy a környezetszennyezés miatt, hanem azért, mert itt van nálunk egy Velencei tó. Az előbb említettem már, hogy ahhoz képest, hogy mennyi az átkerti lakott ingatlan van, mennyi itteni ingatlan van, ahhoz képest havonta kapunk jelentést, hogy mennyi a szitfontások kilométerek. Most az utolsó, csak a kíváncsi rá, 44 köbméter szitfontottak június hónapban az átkertben. Igen, polgármester úr, ez enyém is benne volt. 171 bejelentett lakóra, 85 ingatlan a címen, és nagyon sokan élnek kint bejelentés nélkül, mint ahogy az egész városban, meg mint ahogy máshol is. Szóval először a csatornahálózatot szeretnénk megoldani a városban, ami nagyon nagy feladat, mert azt is említettem, hogy nem a Béke utca Agárton, a Vasút utca szinte teljes szakasza, a Béke utca teljes szakasza és a Balaton út nagy része. Most a Balaton út az a főútunk, és ott megoldani a szervizhálózatot, az pont szerintem 5-szörös költségbe kerül. Én mégis visszakapcsolnék, csak azért, mert úgy érzem, hogy félreértett engem. Én nem feltétlenül azt kérem, hogy a vezetékes vizet hozzák fel azonnal, vagy hogy csatornázzanak. Én arra gondolok, hogy esetleg olyan fejlesztési projektek lehetnének, amik mondjuk közösségi szennyvíztisztítót, vagy napelemes világítás, vagy bármi olyat lehetővé tennének, ami egyébként feljön megéven működőképes más zártkerti területeken. Én ezt csak ezért gondoltam, hogy erről egy párbeszédet indíthatnánk, nem a ma fogja megoldani, vagy nem ma este, nem ilyen későn, de örülök, hogy ezt letehettem. De, mint említettem, most utat fogunk javítani, mert a Géza-féle útnak az a felső szakasza, ahol jobb oldalon van az a út, ami már ki van száradva szerintem 30 éve. Ott sokkal rosszabb állapotban van a Géza-féle út, mint például mint az elején, vagy a közepén, vagy ahol a Magán István, akik abban a magasan. Úgyhogy foglalkozunk az átkertekkel, költünk is rá, olyan rendeleket hoztuk, hogy kedvezzünk az átkerti tulajdonosoknak, úgyhogy nem igazságos azt mondani, hogy nem foglalkozunk és elengedjük az átkertekkel. Én ezt nem mondtam, én másképp mondtam, és másképp, de a vetülethez hasonló volt, de legyen az a végszó, hogy foglalkozunk az átkerttel és fejlesztjük az átkertet. Már csak egy gondolat, ami még nagyon távoli, hogy gyakorlatilag a városunk kertváros jelleget ölt. Az előző testület nagyon sok olyan helyszmódosítást fogalmasított, ahol vétésövezetek alakultak ki, mai napon is vannak ilyenek,
és ezeknek iszuk ellenét, mert oda egyre másra építik fel a társasházat. Most is van ilyen kezdődő projekt, társasházépítés. Most el nem kezdem mondani, hogy a társasházépítés a lakosság növekedés következik. A kis kertvárosi jelleg az átmegy ilyen középváros szintre, és nem tudjuk utolérni magunkat. Nem az a baj, hogy sokkal betelepülőre, hanem az, hogy az önkormányzat nem tudja felvenni a ritmust bölcsődékkel, az óvodával, de ez máshol is van, bölcsődékkel, óvodával, iskolával, orvosi rendelővel, gyermekorvosi rendelőkkel. Úthálózat. Nem az úthálózattal, hogy nem állunk nagyon rosszul, vannak nálunk rosszabbul álló települések, nem dicsérem magunkat, 16 kilométerre szórt múlás útszakaszunk van, amit teljes egészére tavaly felújítottunk. De az önkormányzatnak mindig kevesebb a költségvetése, mint amennyire szüksége lenne, mint amennyit el tudnánk költeni, mint amennyi fejlesztést tudnánk fogalmasítani. Visszatérve még a szennyvízhez, itt a Velencei tó, és ez a 221 ingatlanból nem tudom, hogy mennyi az, amelyik teljesen zárt tartályt használ, vagy pedig jó régi módszer szerint nem teljesen zárt. Úgyhogy a Velencei tavat mindenféleképpen most nem a Velencei tavat feltölteni? Tehát szem előtt tartva a Velencei tavat. Köszönöm szépen, nem mondom. Nem mondom. Köszönöm szépen. Köszönöm a jókat. Hogy igen, hogy ha vannak esetleg jó példák, más településen mondta, hogy napelemes, vagy nem tudom, tehát ha vannak jó példák más településeken, amik működnek, akkor szerintem azt osszák meg nyugodtan a városvezetéssel, és meg lehet nézni, hogy egyáltalán mennyire reális, vagy Gárdonyhoz képest mennyire reális, esetleg lesznek olyan pályázatok, amik végre értelmes dolgokra lehet költeni, és nem a 825. műfüves pályára. Jó, tehát, hogy itt most már erre számítsanak, mert abból már pont van elég. Mi azt szeretnénk, hogy nagyon hasznos, és a városok számára, a települések számára hasznos dolgok legyenek, de maguk is tudják segíteni egyébként a településvezetőket. Lehet, hogy nem valósul meg mindig mindjárt minden, amúgy nyilván nem egyszerű, tehát hozzánk rengeteg ötlet ömlik van egyébként, hogy hogyan mondjuk meg a Velencei tavat, hogy a következő ilyen este tartalma lehetne, vagy témája lehetne, de mégis befogadjuk őket, mégis megnézzük őket, mindent megnézik a kollégáim, mert kérem őket, hogy nézzék meg. És bármi hasznosítható belőle, vigyük tovább. Mi ezzel a szemlélettel dolgozunk ott fönn, és én arra biztatok mindenkit, hogy ezzel a szemlélettel szolgálja a lakosságot ideálni is, úgyhogy ha vannak jó ötleteik, most magukra szabadítottam a lakosságot, de biztos, hogy tök jó dolgok is tudnak kisölni belőle. Nem baj, majd jönnek vele, így van, de végre valami hasznos dolgokra. Hát mindegy, a 7-es főúton, hát oda csatornát keresztül fel lehet újítani Vitézi miniszter úrral karöltve, úgyhogy lesznek itt ötletek, meg megoldandó feladatok szerintem. Értettem a célzást. Igen. Láttam, és köszönöm szépen, ebben a városban nagyon sok milliárd forintot el tudunk költeni. Majd mindenhol így van természetesen. De minden polgármesternek a saját városa a legfontosabb. Még belefér? Egy utolsó kérdés. Üdvözlöm mindenkit, Varga Gábor vagyok. Nekem egy gyors kérdésem lenne, talán a megoldások embere vagyok, tehát nem itt húzni akarom az időt. A kármentesítésben résztvevőknek szeretném feltenni azt a kérdést, illetve hogy az Exoline név az ismerős-e? Az Exoline márka név. Azért teszem fel ezt a kérdést, mert hogy 2020-ban úgy hozta a sors, hogy én írtam ennek a márkanévnek a nemzetközi befektetési pitchét, és ez egy magyar technológia, és nekem van otthon egy ilyen prototípus, vagy egy ilyen por gyakorlatilag, ami azt csinálja egyedülállóan a világon, hogy ipari olajszennyezéseket kémiai reakcióba lép
szénhidrogénekkel, mind a vízben, mind pedig a földben, és a föld szennyezésnél, hogyha a földdel összekeveri ezt az anyagot, akkor a kémiai reakció során a földdel keverve egyrészt semlegesíti az olajszennyezést, másrészt pedig a maradvány az pedig egy fűtőanyag lesz. Az óceánokban, vizekben pedig egyébként meg olyan reakciót, olyan anyagot hoz létre, ami lesüllyed a víz alá, és a koralloknak meg egyébnek táplálék. Tehát eléggé izgalmas a technológia. Az, hogy én hogyan kerültem ebbe, ez lényegtelen is. Még amikor a polgármester úr beiktatták, én Mácsik Andráson keresztül szerettem volna önnel személyesen találkozni, ez nem jött létre. Én a telefonbeszélgetéskor ezt felhoztam, ezt a témát. Nekem nem volt lehetőségem arra az e-mailre írni, mert kisebb gondom is nagyobb volt annál, de esetleg fel tudom ajánlani ennek a technológiának a műszaki leírását, illetve a tulajdonosokkal való egyeztetés, mert azt gondolom, hogy mindenképpen megérni ezt a dolgot megvizsgálni, ha eddig még nem került az asztalra. Köszönöm. Van annyira fontos ez a felvetés, hogy válaszolna rá. Köszönjük szépen. A beavatkozási terv készítés során gyakorlatilag minden létező olyan kármentesítési technológiát meg fogunk vizsgálni, ami jelenleg elérhető akár a hazánkban, akár valahol Európában, vagy bárhol máshol. A kémiai és a biológiai oxidációs technológiákat is. Azt csak félrejegyzem meg, hogy itt több százezer köbméterről beszélünk, aminek egy része 16 méter mélyen van, tehát ez nem megvalósítható, hogy össze lehessen keverni, de bizonyos területeken, vagy részterületeken biztos, hogy használható, biztos, hogy nem egy technológia lesz, ami eredményre vezet, és bármi ilyen van, azt természetesen beépítjük a portfólióba. Köszönöm. Köszönjük szépen. Csak annyi, hogyha esetleg ez érdekes, akkor nem tudom, hogy fórumon akár. Szerintem nyugodtan keres. A professzor urat szerintem nyugodtan szeressen. Jó, nagyon szépen köszönöm. 11. napi rendi pontunk az egyetlen előterjesztés, aminek pedig a kiküldésre került, most nézek a képviselőhölgyeken urakra, kiküldésre került, felolvasom a címét és a határozati javaslatot. A Gárdonyban határozatképesek vagyunk. A Gárdonyban bekövetkezett MOL üzemanyagszennyezéssel kapcsolatos kármentesítési eljárás jelenlegi állásáról szóló tájékoztatás, valamint a megismételt hatósági eljárással összefüggő kormányzati feladatok meghatározása. Ez volt az előterjesztés címe, és egy viszonylag kétmondatos rövid határozati javaslattal élnék. Gárdonyi város önkormányzat képviselőtestülete Gárdonyban bekövetkezett MOL üzemanyagszennyezéssel kapcsolatos kármentesítési eljárás jelenlegi állásáról, valamint a megismételt hatósági eljárásról szóló tájékoztatót megtárgyalta, és a következő intézkedéseket határozza meg. Felkéri a polgármestert, hogy a megismételt hatósági eljárás során Gárdony város önkormányzatát ügyfélként képviselje, és az önkormányzat álláspontját a képviselőtestület döntésének megfelelően érvényesítse. Hát most akkor hagyományosan készfeltartással kell szavaznunk, mert másnál vannak a gépek. Akkor aki elfogadja a határozat javaslatot, kérem, emelj fel a kezét. 1, 2, 3, 4, 5, 6 igen, nem, 8-an vagyunk. Aki nem, aki tartózkodik, 6 igen, 2 tartózkodás mellett. És elfogadtuk 2 tartózkodás mellett. Köszönöm szépen a mai tudás úr. Egy kérdésem lehet? Csak nagyon röviden. A bírósági ítélet szerint alapvetően hogy a kormányhivatal pusztán mint ügyfél kezelte az önkormányzatot. Tehát, hogy
ennél több kellett volna. Most ugye a testület elfogadta azt, hogy felhatalmazzák meg, hogy ügyfélként járjon át. Tehát akkor az a plusz, ami szükséges a bírósági törvényszakítat szerint, az hol van, csak így pontosítás kapunk, hogyha ezt megköszönhetem. Az eljárás során a megkeresés meg fog érkezni az önkormányzathoz. Ezen kívül pluszban az ügyféljogállás is megvan, mint ahogy a 30 érintetnek megvan az ügyféljogállás, aki lehetnek fontos, mint ügyfélről. Hát én minden meghívott vendégnek, különösen csak a miniszter helyettes asszonynak, kísérőjének, MOL képviselőjének, az agrónéminek, a kormányhivatal képviselőjének, a vízügyigazgató asszonynak, a hivatal dolgozóinak és a vendégeknek. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltak, nagyon szépen köszönöm a türelmet, és további szép nyarat kívánok. Mindenki aláírta a jelenlétét, hadd kérdezzem meg. Ment körbe, csak aki itt ültek. Hol a jelenlétét, mert a börtön